Hello, hello, nagyon kellemes estét kívánok mindenkinek, boldog csütörtököt, ma már másodjára találkozunk, és ez így van rendjén. Üdv, sziasztok, hát most már nyugodtabb körülmények között leszünk, ezt talán így garantálhatom. Üdv, Nekro, Vatkender, Kalács, Marci, Lusti Pandi, Black Luck, Akonag, Konyesz, Lacika, hello mindenki, Konyesz, rám lehet számítani, így van, Konyesz írta itt az idrolt, hogy Martinra mindig lehet számítani, ha egy játék megvásárlásán elmélkedem. Így, igyekszem. A ma esti program nem más, mint ahogy azt a délután is említettem nektek, a Warhammer 40.000 Rogue Trader című játékot fogjuk megnézni, ami hát konkrétan 11 perce jelent meg, vagy valami hasonló, ha jól tudom, úgyhogy meglehetősen friss, forró és még süt, és hát lehetőséget kaptunk kipróbálni a játékot, úgyhogy a kitűzött linket, ami ott van, azt tessenek szépen nyomkodni így időről időre, hát hogy lássák ugye a kedves kiadó hogy hát megérte ide adni a kulcsot, és akkor meg tudjuk nézni a videójátszástot. Így, Rogue Trader, mit kell róla tudni? Én is elég keveset tudok, annyit tudok, hogy egy RPG jellegű, tehát sok beszéd, illetve taktikai jellegű videójátékról lesz szó, úgyhogy, és amit hallottam róla, már az alfa, beta megjelenések, vagy hát játszásokhoz hozzáférő tollakból azt lehetett olvasni, hogy jól sikerült ez a videójáték. Úgyhogy így megnézzük, hogy milyen lett. Nagyon kellemes estét mindenkinek, remélem velem tartatok, így körülbelül 2-2,5 órába, tehát 2 órába biztos, mert annyit vállaltam én, bevállaltam a 2 órát, annyit fogjuk nyomatni, úgyhogy így. Szia Veldurf, hello mindenkinek, 12 perce és már egy hete megjelent? Lehet, hogy az ilyen, hát nem mindegy, én azt hittem, hogy most fog megjelenni. Vagy ma. Semmi baj, ettől függetlenül én most kaptam engedélyt, hogy játszak vele, úgyhogy ez lesz. Nézzük, mindent, ami Warhammeres, azt örömmel fogadom. Igen, én is ezt akartam még elkezdeni mondani gyorsan, hogy mióta a figura festésekbe elkezdtem hát belemenni, hát így minden, ami Warhammer, így egy kicsit így felhúzom a szemöldököm mostanában, hogy haha, igazán? Miről is van szó? És erre is kíváncsi vagyok, erre a játékra, hogy sikerült, meg milyen is, illetve van az Age of Sigmaros játék, amihez még nem kaptam hozzáférést, de azt is szívesen megnézném veletek együtt, úgyhogy hát majd reméljük, hogy a későbbiekben. Közben nagyon szépen köszönöm mindenkinek még egyszer itt a délután folyamán, és most is a követéseket. Nagyon nagy királyok vagytok. Gyűjjünk, hódítsuk meg az internetet, és hát uralomra törünk. No, én ennyit én rólam, pörögjön a videójáték, én azt mondom, nézzük milyen lett a Warhammer Rogue Trader. Eddig jó. Jesus Christ, közben bored at home. Nagyon szépen köszönöm a második hónapot. Köszi a támogatást. Pörög, ez már ez a videójáték hangja. A kép is jön, ott van. All Cat, ők a készítők. Warhammer. Úristen, hát öcsém, mint Henry Cavill állkapcsal, láttátok? Hát olyan volt az a kalapács. Fotoszenzitív figyelmeztetés, hölgyeim és uraim. Nagyon fontos, hogy a játékhoz, ha jól tudom, elérhető gépi magyarítás. Én ezeket annyira nem szoktam kedvelni, úgyhogy ezzel nem éltem, de megpróbálkozunk megugrani az angolt, úgyhogy majd így közösen összebújjunk és kitaláljuk, hogy mi van. Hát nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt a mai este folyamán. A Bloody Trap rendezést követően hát meglehetősen nyugalmasabb, reméljük, estére lehet számítani. Megnézzük, kipróbáljuk, rámegyünk. Lord Captain, ott van, én vagyok a kapitán. Na nézzük, új videójátszás. We as developers are always striving to improve our work. To do this, we need information that we can only get from you. Oké, adunk infót, ne szepügy. Oké, a fő sztori
Take up the mantle of a rogue trader. The scion of an ancient dynasty of daring privateers that reign over their trade, protective and explore the fringe of the known galaxy. Jó. Difficulty. Figyelj, sztori jellegre hagy menjek, jó? Lássuk, hogy amúgy mit változtat. Egyelőre itt leszek itt fönt a sarokba, hello, én vagyok az, aztán majd meglátjuk. Van custom, tehát azt mondja, hogy story, normal, daring, hard, unfair. Azt mondja, hogy hát nézzünk normált. Enemy stats are reduced by 20%, enemy wounds are reduced by 40. Damage inflicted by the enemy is reduced by 30. Maradjunk normálon. Na és akkor ott tartottunk, hogy darkness looms over the bloodline of von Valentius as it faces multiple threats from within its own ranks and without as countless enemies seek to destroy the most daring and brave agents of humanity. It is up to you to hold the reins of this shattered, protective and forge new path for the Van Valentius dynasty, currently finding itself in a vortex of wars, intrigues, calamities, bocsánat, and heresy. Heresy, az nagyon jó, az mindig jól hangzik. Ja, ezt beállítottam. Oké. Normalite. No, és akkor választanunk kell, ha minden igaz, hogy milyen karakterrel fogunk menni. Azt mondja, hogy Darius, Bahardor, csókolom, oda nézzel, Szenyor Bajusz. Az igen. Na mit tud? Ő egy warrior jellegű, ő operatív jellegű. Operatív, analyzing enemies, expose weakness. Az jól hangzik amúgy alapvetően. Ő egy kicsit ilyen szamurájos feelinget ad én nekem, de azért egy csinus koponya a vállán az abban a pillanatban ott van. Azt mondod, hogy ő a diktátoró? Tök jól néz ki a karaktermodell, amúgy várjál már. Nagyon-nagyon klassz. Azt mondja, hogy charge! Charge! At all cost. Illustrious glory, your name has become a synonyma for loyalty and valor, and your visage has adorned many Imperial Guard propaganda posters. Posztereken vagyok! Én vagyok a posztereken, azt tetszik. Jó, igen, és akkor ő pedig a soldier. Az a helyzet, hogy nekem valamiért a Darius tetszik. Már csak azzal is, hogy ő ugye a weak spotokra megy. Lássuk, milyen ability-k vannak. Azt mondja, hogy Surefire Pen. If the Crime Lord attacks, heavy deal more damage. If the Crime Lord moves, they gain dodge and parry until the start of the next turn. Ugye körökre osztott stratégiai játékról lesz majd szó, úgyhogy #XCOM. Nem akarok-e egyedi karaktert? Create a new character. Olyat is lehet. És akkor itt fönt, itt mutassa amúgy, hogy Homeworld Origin, Triumph, Darkness, Darkest Hour, Archetypes, Characteristics, Void Chip és izé. Nem akarok, maradjunk a előre kitaláltnál szerintem így az elején. Így is elég lesz feldolgozni, hogy mi meg hogy. Úgyhogy ja, én azt gondolom, hogy azt akkor lehet, talán akkor érdemes, hogyha már így kicsit így jobban benne vagy. De ez csak tip, nem tudom, de mondjátok nyugodtan, hogy ti tudtok információkat, én meg iszok, mert annyit beszélek, hogy folyamat ki van száradva a szám. Kellemes estét közben mindenkinek, aki most érkezik, üdvök, és pörgettük a hype-okat rendesen Boarded Home-nak. Hello chat! Ó. Na de várjál, ez csak a portré, vagy? Tehát konkrétan a kinézetét lehet változtatni. Menj már! Enkó! Nagyon szépen köszönöm a 6. hónapot. Hát az 6 év. Vagy mi? Nem, az 6 hónap. Az fél év. Köszönöm szépen a támogatást, pörögjenek a hype-ok, én is megkeresem az emótokat a Stream Decken, és már nyomom is. Köszi.
Relatíve semmit nem tudok a játékról, így nem szólok bele. Mit csinálsz, Martin? Figyelj, Konyász, együtt találjuk ki, én azt mondom. Body type jelleggel pedig... figyelj, én ilyen izmosos fiatalember vagyok, ugye ezt természetesen látni most is. Én tökre adom ezt a kinézetet, ahogy most kinézünk. Portré. Ez a portrém? Hát nem is hasonlít, várjál már. Állj már üresbe. Amúgy ez se rossz. Igen, tehát hogy olyan nincs, hát ez nem én vagyok. Az sem én vagyok. Rohadt jók amúgy az ártok itt. Ja, hogy kit akarok. Na jó, szóval, hogy itt van a lány Napóleon, aki a űr Napóleon. Igen. Ez meg a D'Artagnan a izéből. Fixen mondom. Az a D'Artagnan. Ez hasonlít valamennyire. Egykori portrénak is nevezhetnénk. A Warhammer 40 K-s ártok sose okoznak csalódást. Hát igen, meg kell ugrani nekik. Ez meg az NDD konkrétan. Aha. Jó, figyeljetek, jó lesz az a portré. Az egykori portré. Herr. Hát várjál, úgy tudok rárakni olyan hajat, hogy stimmelodjon. Tudunk olyat tenni, sőt, és be tudom ilyenre nyomatni. Na jó, ne, azért mégiscsak. De nekem az a kontyos, szamurájos, az nekem tetszett így. Very big. Nagyon jó, ez se rossz. Ez a kiborotvált papi jellegű. Amúgy itt... Ja, hogy lehet zoomolni. Hát kívánok jó estét. Aha. Karakteralkotás 40 perc. Bocsánat, megfulladok. Direkt nem vagyok még a képernyőn. Majd szóljatok, hogy térjek vissza, ha megalkottuk a karaktert. Hát nem, ez valamiért érzem a szamurai. Aha. Úgy? Nagyon gonosznak kell lennie. Ez a gonoszos. Ez, It's not even my final form. No, ez. This one, very good. Tattoo. Nem mondod, hogy ki lehet varratni. Hát te hülye vagy, abban a pillanatban mindenét varjad ki. Egy olyan is legyen rajta, meg egy olyan is. Mondjuk az pont nem látszik. A hátán egy ilyen. Az hogy lehet többet tattoo 1/5? Scars. Az kell, mindenképp kell a scars, az csajozósos. Na figyelj ide, nekem ez a kezem van így végig varva. Ezt kevesen tudják. Augmentation. Ja, hogy ilyen beépítések is vannak. Oda nézzél. Ho-ho! Hát lehet ilyen állkapcsot csinálni neki. Hát gyerekek, ez már ilyen cyberpunk feelingem van hát hirtelen. Na, hát a száraz kenyeret azzal elrágod, az fix. Aha. És ha csak egy ilyen robbanó fej van rajta. Gyerek, azért ezt... Az igen, oda nézzél. Ott nézzed meg a homlokát neki. Na várjál, igen. Az is mehet nagyot. Így. Voice. To arms! I am but a vessel for the higher purpose. For the glory of the dynasty. Ruinous favor prevails. Applaud my brilliance. Success is the only outcome I accept. I don't need luck. This one. I need I this have one. Strategy. Jó, tovább. Sword Class Frigate. Na várjál, ez micsoda? Frigatta. És hogyha itt nyomok egy ilyet? Ja, hogy ez a hajónak a neve? Invictus Irabus. Nagyon jó, még egyszer. Unforgiven. Azt ismerem, az a Metallica. Nagyon jó, nagyon jó, az jó lesz. Unforgiven, nincs bocsánat. Megbocsáthatatlanok vagyunk. Tökéletes. Next. Hű, az anyáman. Jó lesz a... Edit Name. Vietname. Azt mondja, hogy... Lord Stark. Úgy. Jó lesz. Atom jó. Amúgy itt vagyok. Hello, én vagyok az.
De miért Darius írszod a drága barátom? Te kis te. Hát nem az, hát itt van, itt írja, hogy nem az. No, itt van hősünk, ő az. És itt vannak a statjai. Weapon skill, ballistic, strength, toughness, agility, van itt minden, mint a bucsúba. Intelligencia, meg egyéb skillek. Kompletta. Let's go. Upper deck. Megindulunk, mindenki kapaszkodjék a szék karfájába, meg hasonlók. 9506. Úristen, amire végig akartam mondani a mondatot, addigra betöltött, hogy a gyermeki éveimet hozza vissza ez a töltőképernyő. Nyomj meg bármilyen billentyűt. Puty! It's on. Ding! Ulala. For the Emperor! Ott van hősünk. An excellent place for contemplation. One has the best view of the cathedral from here. Mesmerizing, wouldn't you say? An impeccable manifestation of the God Emperor's sublimity. No, elkezdődött. Valami Kunrad Voigtvirrel beszélgetünk, hölgyeim és uraim, és itt van az, hogy választanunk kell, ugye a beszélgetés része az elég fontos, úgymond. Meg kihatással van a mindenre is. Na, Pil? Igen, azt mondja, hogy choices in dialogues. You are in a dialogue. Here you can learn more about current events, influence and character you are speaking to. Or even after, egy picit már itt a zene az ordítós. Szóval, igen, your character personal story depends on the dialogue choices you make. Available dialogue options are displayed on the right. Select a reply by clicking left mouse button on the pressing, igen, okay, got it. Szóval, frankly, such excess can be tiring at times. Közben Natasha. Halló, nagyon szépen köszi a szubot. Hát de nem kellett volna, te kis te. A gyerekek, mutassuk meg Natasának, hogy szokásít. Pörgessétek a hype-okat ezerrel neki. Köszi szépen a délutánt. Remélem azóta te már alkoholizálsz, és jól vagy. No, azt mondja, hogy találkoztunk mi már? Ki vagy te? Allow me to introduce myself. Cső. Kunrad Voigtfir, Kunrad. Master of Whispers, in the employ of Her Ladyship Rogue Trader Theodora von Valencius. Okay. At your service. Tehát te vagy a I kisúly. haven't had the pleasure of speaking with you in person before. I haven't had még nem beszélgettünk vele. Én már a Detoxból írok autokorrektel. Szép, szép. Ott van a Rogue Trader, írja, hogy a subject of an Imperium with a unique hereditary title, a Rogue Trader is tasked with exploring and exploiting the still uncharted regions of the galaxy for the benefit of the mankind. Én Lord Stark vagyok, hello. Master. Or should I say, von Valencius, scion of a blessed rogue trader house in the service of the Imperium. Perhaps this kinship came as a shock to you. Understandably so, given that all evidence of the connection was lost in the generations separating you and Lord Captain Theodora. It required no small effort on the part of Her Ladyship's servants to discover and verify this blood tie, which has now made you one of the heirs of this dynasty. Okay. Van néhány választási lehetőségünk a beszélgetésben, konkrétan 6. Tehát nem az, hogy 1, 2, 3, A, B, C, meg D talán, hanem így 6.
You say I am one of the rogue trader's heirs. So there is another van valaki más is. Tell me about one of the whose ship has been found myself. I would rather not discuss the Lord Captain behind her back. Especially not on board her ship. No one knows better than I that whispers are wont to attract particularly close attention. Suffice it to say that her ladyship is the bearer of the sacred warrant of trade and a woman of immense power and entitlement. However privileged your position may be, I ask that you do not incur her anger by being disrespectful or obtuse. Én nem leszek tiszteletlen, ne aggódjál. You have a curious title, Master of Whispers. What are your responsibilities? To put it plainly, I am the head of the network of spies in a kémeknek a főnöke, mondjuk így. I uncover weak links both among Lady Theodora's retinue and in the ranks of her rivals. Hátra lehet dőlni, gyerekek, azért ez nem olyan, mint a Bloody Trapland, nem? Hát most. Végre megnyugodhatunk. És még inni se kell. Na, strange title for the Lady Theodora. Who am I over this vessel? Why have I been brought here? Miért vagyunk itt? So that you may fulfill your blood duty. A kötelességünket kell teljesíteni. They are henceforth null and void. By order of the Lord Captain, you have been requisitioned to serve the rogue trader, indeed blessed by the God Emperor. Your former position may have been different from conventional service as part of one of the institutions of the Imperium, but from now on, a different fate awaits you. One chosen for you by the Lord Captain. I advise you to come to terms with this reality as quickly as possible. I assume you had some goal in mind when you decided to seek me out. Let us address it. But of course. To invite you to a meeting with Lady Theodora. I imagine you have many questions for your patroness. Rengeteg kérdésem van. She has just as many questions for you. Megfulladok-e az például egy kérdés? It has been an arduous voyage thus far. The Lord Captain and Master Ethelthred von Valencius are conversing on the observation platform. Let us join them there. Jó. Okay. New quest. By the right of blood. Journal. Follow Conrad. Értem, got it. És a VSD-vel lehet a kamerát mozgatni, magunkat pedig így. A Q-val meg az E-vel pedig forgunk. Jó, elvileg nektek is jó, és nem röcegi. Úgyhogy megyünk tovább. Merre ment, várjatok? Az Isten áldjon meg. Interactive objects. Some objects in the game can be interacted with a special way. They are marked with the specific icon. Some icons allow you to study objects. Others will transfer the character to neighbor whose location or launch a small event. These icons become visible when your character is standing close enough to the interactive object. Yes. Tabbal lehet highlightolni így az objektevákat. Ott lehet ülni, vagy valamit ott meg lehet nézni. Merre ment a pali? Ott van egy technomat! És be lehet zoomolni. Crew officer. Itt van a Doru Rectum. A falon, meg minden. Ott is egy technomat. Ott, de milyen jól nézünk ki. Hát az egyik órunkon ott szívjuk be a kokót, a másikon meg megnőtt a bajusz. Noble guest. Ott van a pali. Egy szent könyv. Mi van odaírva? Ha most felszúbolsz a csatira, boldog lesz karácsonya. Érdekes. Na jó, menjünk tovább. Oké, sáving the videogame. Itt vagyok, főnök. Ja, tab. Open the door.
Oda néz. One of the Von Valencia's trophy rooms. Perhaps you would like to take a look around after your nagy dög. meetings with the Lord Captain. Jó, nagyon jó. Az a tank az ugye nem akar elindulni ránk lőni. Mi történik? Úristen! Aha! Piu, piu. Jó, akkor úgy látom egy kis bemelegítő indul. Jaj. Na azt mondja, hogy Start of combat. To survive in a grim darkness, úristen, amúgy a grimdark, ez most így a megfogalmazása, az így, oké, ezt most így értem, de hogy most csak arra jutott eszembe erről, hogy a figurák festési módszerének van egy ilyen megfogalmazása, ez a grimdark stílus, és ez brutálisan jó, és van a nincs itt Harlemi, Grimdark Compendium, vagy valami ilyesmi a neve a YouTube csatornának, ahol ebbe a stílusba festik a figurákat. Igen, Grimdark Compendium, azt hiszem ez a neve. Hát ez valami brutálisan jó, amiket csinálnak. Mozgott a kurzor, és azt hittem valami vadállat repked megint a szobába. Nagyon fontos, hogy nem szabad leütni. Nem szabad leütni. Várjál, hol van a követés? Van valahol itt. Na, nyugi. Azt mondja, hogy szóval, grimdarkness of the far future, you will have to face enemies of all kinds and fight for your life. These hints and tutorials will familiarize you with the combat system of Warhammer 40k Rogue Trader. Click the button at the top of the screen to start the battle. Oké, itt indul a bunyó. Ott vagyok én, ott van a Konrád, vagy nem tudom, hogy hívják. És tessék! Piu! Mennyi HP-d van? Úristen, very good. És ott mutassa, hogy mi történik. Aha. Pif. F. F betű. Még egy F betű. Mit dob oda? Mit csinál? Movement in combat. Aha. Turn-based combat, igen. On the turn, the character can move the ability. Select the cell within the highlighted area and double-click left mouse button on it to move the character there. Yes? Igen, és itt mutassa a movement pontokat. Determine how far the character can move in the turn. Egy MP correspondable to one cell on the battlefield. Moving diagonally is more constantly. Every second diagonal uses 2 MP movement points. MP movement points. Okay. At the beginning of each turn, movement points are restored to the maximum value. Zsír. Ezt ismerjük. Tehát ha átlósan mozogsz, az többe kerül, mint hogyha simán mozognál. Vagy mi? Na, és akkor mozognunk is kellene, mert ott jön a pali. Hát figyelj ide. Az mi? Kérdőjel. Szék, segítek. Szívesen. Oda megyünk, mert ott az ilyen hogy mondják ezt? Fedezék. To make attacks and use abilities in combat, the character must spend action points. Their total is displayed on the panel at the bottom of the screen. Every attacker ability has a certain AP cost associated with it. The number of the squares next to the icon of the attack action and the other AP cost. Okay. At the start of each character turn, the AP is igen. És akkor ott mutassa, hogy mennyibe meg hogy. Rányomol, ráviszed, puty. Oké. Certain abilities in the game attack points can be used once per turn. Igen. Ezeket ismerjük, hogy ezek hogy működnek. Azt mondja, hogy analyze enemies. Tudom analizálni? I'll see to it personally. Aha. És akkor megmutatta nekünk, hogy mi a gyenge pontja, meg ilyesmi. Aha.
Nagyon jó, nagyon jó. When you're ready to end the turn, press a space. Oké. Na, amúgy itt van lent, itt vannak az akciópontok. Még lőni is tudunk. Hát figyelj, én rálövök. 18-at rögtem bele, hát gyönyörű. Eltaláltam. Megkezdődött hát. Gyerekek. Emlékeztek még a King Arthurra, amit nem fejeztünk be? Spáce. Jön az enemy. Miss. Gratulálok. Miss. Meg fogsz halni, haverom. Én szóltam, haverom. Na gyerünk, Kunrád. Nagyon jó. Hát figyelj, mutatom, hogy kell. Lord Stark, te vadállat. What suspiciously poor timing for such an accident. Servitors malfunction on the officer's deck at exactly the same moment when the rogue trader and her heirs are gathered here. Véletlen volna, hogy pont akkor hibásodtak meg ezek a gépek, szolgák, amikor ide érkeztünk. This is a deliberate attack. It should stop the culprits from advancing their plan. Érkezik valaki. Erősítés. Spread out. No one is allowed to enter the premises. I'm afraid I must remain here. Itt kell maradnia Kunrádnak. I have to oversee the execution of these orders personally. Igen. I hope you will have no difficulty reaching the observation platform on your own. Abszolút, az obszervációs platformhoz kell mennünk. Üdv mindenki közbe. End dialógus. És loot? Nagyon fontos, nagyon fontos. Van-e loot? Van loot, évjátéka is lehet. You can open the map using M to orient yourself. Oké. M. Aha! Ott vagyok én, és hova kell menni? Azt nem mutassa? Azt nem mutassa. Gondolom erre vagy arra. Loot. I always have a backup plan. The wires in the servitor's head are still smoldering. Véletlen, hogy akkor jött erősítés, miután a veszély elhárult. Érdekes. Egy tank, oda nézzél. Amúgy ilyen tankot lehet figuraként venni, csak mondom. A Horus Heres is figura. Nem akarod, hogy vegyek olyat. Tényleg nem. Ki van nézve a következő, nem tudom hány figura, amit szeretnénk majd beszerezni. A tank az a lista végén van. Biszkút? Nem írtad ezt el? Te, Jézus, Atya, Úristen, hát én, gyerekek, hát a császárra mondom. Hát nagyon-nagyon szépen köszönöm, Biszkút, a 20-as atomot itt, amit a közönségre behajítottál. Köszönöm a támogatást. Wow. Wow. Jesus, várjál, mert van egy kis gonddal, konkrétan lefagyasztottad az activity feedet. Múkodik, feltámad. Ó, és amúgy itt tudunk menteni is. Nagyon jó, akkor már, ha már itt vagyok, akkor mentünk egyet. És el lehet nevezni okosan, hogy nem tudom, császárra mondom. Úgy. Sáve, puty. Pörögjenek a hype-ok és az giftemóták. Köszi szépen, Biszkut, még egyszer. Jesus Christ. A Biszkut beugrott az első helyre, a figurára. Egyelőre ő lesz a Titan. Na, amúgy meg azt tudjuk-e, hogy merre kell mennünk, mert mármint, hogy várjál, J betű, mint journal, van olyan. Aha. By the right of blood. Igen. Officer's deck, talk to Theodora von Valancius. Vele kell beszélnünk. Igen. És ő ki tudja a fene, hogy merre van. Lehet, hogy erre. Egyes ajtó, nyíj ki. Amúgy kinyílt. Mindjárt rohadt jól néz ki ez a játék. Norbi! Ha hello, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 100-as csirt. Hát itt... Mi az, hogy aranyszínű hype vonatot? Várjál már. Hát mit műveltek ti? Mi az arany? A hype train is close, de miért arannyal írja? Hát nagyon aranyos, aranyosi.
Köszönöm a támogatást. Hello, hello. Veldurf! Haló? De ő sem bír magával. Köszönöm neked is az atomot. Az 5-ös sub haintást. Jesus. Holy moly. Úgy erre kell jönni? Vagy most visszafelé megy? Lacika, köszönöm szépen a 100-as csírt. Hát azt mondta itt a nép, hogy akkor szóljon az a vonat. Azt mondja level 6. Hallod? Tehát, hogy így, nem az, hogy 1-2, nem. Level 6. Hát mondjuk Biszkuttal itt, meg Veldurfet nem bírtak magukkal. Jézus Máriám. Üdv mindenkinek, és nagyon szépen köszönöm itt a támogatást, Cunamit. Hát level 6-osan. Megindult a szubháború. Hát gyerekek, mi lesz itt hétvégére? Amúgy innen jöttem? Simán lehet, hogy innen jöttünk. Kicsit megkavar, de szerintem nem onnan jöttünk. Jó helyre jöttem, aha. Ott vannak. Köszi szépen a támogatásokat. This is a simply irrational Lady Theodora. Jó. Ő a Theodora, oda nézzél. Theodora Quelle. Igen. Then suggest an alternative that will satisfy me. Nekem kell? I have described the situation no worse than my assistants could have done. Make a decision. What will you do with Aeon 6? Mi történik, gyerekek? Mi a jó úristen történik a cseten? Meg vagytok menve? Látom, meg vagytok menve. Melyik volt? Hát vissza se tudom nézni. Fatkender, te jó isten, nagyon-nagyon szépen köszönöm. A 20... Jesus, úristen. Megvadultak. Hát konkrétan császárra mondom. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatás. Hát ezt már nem cunaminak kell mondani, de mit lehet erre mondani? Szavak nincsenek. Köszönöm szépen tényleg a támogatásokat. A közösség nevében is. És Norbi, nagyon szépen köszönöm neked is a 100-as círt. Na, ennek fussunk neki még egyszer, szóval a 100-as csírt. Miért akarok? Na jó, milyen hagyjuk, nem tudok beszélni, teljesen kész vagytok. Azt mondja, cic, merre jársz? Hát streamer, gondolom. Idén nem lesz náluk karácsonyfa. Hajhaj, szubokból lesz a karácsonyfán a dísz. Na, azt mondja, hogy Survey Room. I am here to speak with Lord Captain. What is this? Is this some from your routine, Theodora? Do you permit your people to interrupt your conversation in such fashion? Ez ki az a Edelhartod akárki? Közben nagypapi, nagyon szépen köszönöm. A második hónapot pörögének neki is a hype-ok. For the Emperor! Úgy. Kösz. About to beat a last record, keep up the support. Hanyas hype trénen vagytok ti? Haló? Jesus! Gyerekek, én fehér pólóba vagyok, de most már át fogok izzadni. Reha se bír magával. Nagyon szépen köszönöm neked is az atom subgift bombát, és gyáva nyúl a 100-as csírra, még tovább tolja. Elképesztő, hogy mennyi a legmagasabb szín. Én nem tudom, hát teljes level 8 kompletta. Én nem tudom, hogy mennyi volt a top, azt talán Veldurf emlékszik rá. A level 9-10, nem tudom, fogalmam sincs. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, már az órám is kiírta, hogy normális vagy. De menjünk tovább közben a játékban. Azt mondja, hogy passzív skill test. Hűha, na várjál. A karakterünk... skill reflected their knowledge on the capabilities. Some dialogues automatically initiate a passive skill test. If such tests succeed, new information will be revealed or hidden dialogue option will unlock. If your character is traveling with allies, the party member with the highest score is a applicable skill is selected for each given passive skill test. Aha! Tehát most egy passzív skill tesztet dob elénk a játék. Ez olyan, mint hogy dobnál a kockával ugye a izébe. Aha. Succeeded. Ott írja. Xenos
Warp. The spirits could well be the natives' name for dangerous aliens. I would first verify if that is indeed the case, and the population of Enkane is excellent. It might cost several seekers to do so, but give us the answer. Aha. Xenos vagy Warp? Xenos vagy Warp? Hát ha már ilyen akkor ez ugye lore, ott írja. Ez mehet. Tudja a hörcsög? Hát én fogalmam sincs, nagyon durvák vagytok. Amúgy ott van a csatorna rekord level 10 37%-on. Na hát az is nagyon durva volt, de hát ez is elképesztően atom, amit nyomtok. Nagyon szépen köszönöm. Válasszuk ezt. Reasonable and prudent. However, chasing after eternal creatures may prove rather long and fruitless endeavor. Apart from Xenos, an untrodden planet might be teeming with myriad horrors that are far more dangerous and difficult to eradicate. I suspect that you, Lord Stark, are simply unaware of these existence. Hát ezekről nem tudtam, ez így van. Szia Rekro, közben is Reha! Nagyon szépen köszönöm a Jarvisnak ajándékozott szubot. Most már Jarvis is szubként tud köszöngetni. Köszi szépen. Ez célzott volt, ez vald be, Reha, ez célzott volt. Wow. Na jó. Shut your mouth before I decide to shut it for you. Hát azért ennyire ne legyünk ennyire durvák. We are both servant of the God Emperor and Lady. Does it become anyone of our status to engage in petty feuds? Even among his flock, not all are of a piece. Huh. I suggest you familiarize yourself with the fact before you are sorely. Hát ezt gyakor kéne verni, ez egy kicsit el van tévedve. I believe I give you an assignment on this ship. Explain to me why my senior conqueror is still dawdling about the officer's deck instead of proceeding to the middle decks to commence the inspection of the compartments in his purview. Ha! Csicskítva. Jó. Tovább megyen. Hogy ez nem volt voice actelve? Az előző voice actelve volt. Közben Biszkot meg... Hát haló! Jesus Christ, köszönöm szépen az újabb 5-ös szubgit atomot. Jézus Máriám. Miért vagyunk itt, kérdezi tőlünk Theodora. Was it not you who sent for me? There are questions that I wish to have answered. I do not know just yet. I hope you will clarify that. Aha. Közben... pörög. You have received the train emote. Vége van? Most ez vége vagy nem vége? Vége vagy vége? Jesus, atya úristen. Nagyon-nagyon szépen köszönöm közben itt a hype train tolást. Kegyetlen durvák vagytok. Köszönöm szépen a támogatásokat mindenki nevében, aki a subgiftekben részesült. És amúgy is köszönöm szépen, tényleg. Hát aztán majd itt meg kell nézni, hogy éppen ki az, aki megy itt a figurákra. Itt rámentek ittem Biszkut meg Watkender itt abban a pillanatban. GG mindenkinek. Na azt mondja, hogy you have seeded the opening that was offered to you in a woeful display of meekness. Admittedly, this tendency is equally strong in all who toiled in the Emperor's service. Immutable hierarchy, absolute obedience, igen. I value none of these things. For the moment, my invoice come for you. The terms of your existence change. Yeah. Theodora, igen.
Ő a rogue trader in the service of the God Emperor of Humanity, and my rights and freedoms are vindicated by most sacred relic. The warrant of trade kept aboard this very vessel. Mine is the honor to venture into the darkness beyond the Imperium and carry humanity light where powers wicked in the dead. Igen, igen, ő meg van tisztelve. I'm ready to take it, absolute. Oh yes, would you be, wouldn't you? The question is, I am ready to choose you over the rest. Abszolút engem kell választani, nagyon fontos. Blood right alone is not enough to earn the high honors of becoming the bearer of warrant of trade. Did I hear you currently? The Master of Whispers is related to you. Rokon lenne a Konráddal? One of. Does this mean any others? Természetesen van más jelölt is a pozícióra, amire nekünk kéne menni. Some have yet to arrive on board, but you have had the pleasure of meeting one of them. Elrahard. Ja, akivel itt veszekedtünk, az volt itt a másik. Aha! Közben Biszkut, nagyon szépen köszi az újabb subgift bombot. Vagy bombot, hát a subgiftet. Köszönöm szépen az ajándékot. The Key-nek. Köszi, pörögjenek a hype-ok. Várjatok, mert mindjárt túljutunk itt a beszélgetésen, és akkor pörög tovább a dolog. Didn't he currently? Igen. His kinship to me is the most distant, as is yours. Nonetheless, he does bear the name of Francis, even if he avoids using it publicity and such, and as such, strictly speaking, you can consider it my dare. Igen, aha. Tehát rokon, csak a csávó nem használja a nevet. What sense is there in having this conversation? Jó. Okay. Where is the ship headed? Merre tart? De ez hogy nem lett felmondva? Ez egy kicsit mínuszpont ennyiben, az előző csávó föl lett mondva, ez meg nem. Perhaps you will one day assist a house. Igen. Jó. I have no more questions. Mindegy. Igen. Jó. Bocs. Haló? That escalated quickly. Hát itt mészárlások történnek, hölgyeim és uraim, az asszaszinok bejöttek és... Ajjaj. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 körülbelül? Nyugi. Easy game. Kill them! És elindult hátrafelé. Ő elindul előre. Az 2-t megölt! Wow! Még egyet. Gyerünk, Mort! Single shot. Heretic. Hát eldodzsoltam. Lehetett látni. Jó, coverbe kell menni, értem, Vágesz. Vágesz krumpli, én oda megyek coverbe. Hopp, ott is vagyok. De figyelj, én coverből tudok lőni. Ezt kevesen tudnak ilyet. Gyilkosság! Mi van? Critical hit, abban a pillanatban. Igen, azt mondja, hogy aha, itt lehet egy pár nézzétek csak, azt mondja, hogy Shift 1-től egészen 9-ig, tehát 10 darabot lehet ide, meg a kontrollra még, tehát 20 darab képességet lehet ide kirakni. Igyál már még egyet. És ezzel tudunk például vizsgálódni, ugye? It's as good as done.
Jó. Még csak sima pisztolyunk van. És van ilyen, hogy inventory amúgy? Hogy a viharos pékben ne lenne inventory? Oda nézzél abba a pillanatban, mennyi minden lehet nála. Hát konkrétan most még csupaszok vagyunk, egyetlen pisztolettánk van, amivel már gyilkosságokra vagyunk képesek. Az a heretik, megy a heretik, dodge-olta, így elhajolt, fél másik is. Hát az, nem láttuk. Eltalálták. Abelard. Nyomod Abelard. Jön a heretikus. Vigyázz! Lehet, hogy Abelardnak némi segítségre lesz szüksége. Potato. Gyerünk, Teodóra, a legjobb vagy. Teodóra Quelle. Ez az ember egy vadállat, nézd meg. Hát aprít. Mennyire mocsok jól néznek ki az effektek amúgy? Álljunk már meg egy hangyányira. Jó, ő ilyen félfedezékben van? Kire tudnánk rája pirítani? Szerintetek? Ha ide átjövök, az jó lehet? Vagy ide? Átjövünk ide. És egyessel. Ó, igen, baby! Kapott a positive effect. Your character has received a temporary positive effect from an ally. Nagyon jó. Nagyon jó. Kill them all. Nem tudok még egyet lőni? Szomorú. Mozogni tudnék, jó. Hát akkor ennyi volt most. Az a nyámod, de rohadt jók az effektek, megbolondulsz. Ott durva, hogy kinézik. Arra rá tudunk innen lőni. Próba? Kapufa. Nem, meg már mint hogy majdnem sikerült. Aha, ott mi az az ötös, amit ott mutat? Exploit. Stack of 5 of 100. At the start of each general operation, inflicts plus egy exploit on the enemies in the operative line of sight. Oh. Szia, te mél csőcső! Első session? Abba konkrétan, igen. Még most vagyunk a legelején az egésznek. Ez a Teodóra ásványvíz most rak meg mindenkit. Jó, siker! Mondom, siker. Na. Mort, take a team with you and clear the path to the transport line. Do not let a single Warson survive. Senki nem érheti túl. Didn't bat an eye when that scum burst on the deck. Not bad. I have seen many an officer who panicked at the sight of combat on the upper deck. The false sense of security offered by their position make them that's that much more vulnerable to the harsh realities of warp travel. Mi a jó Isten történik amúgy? Abból, amit láttam, arra tudok következtetni. Valamilyen őrület, igen, by the warp travel. Jó. Such episodes are not uncommon among Voidsmen who have found themselves outside the boundaries of real space. Though such episodes seldom spill onto other decks. Kíváncsi vagyok, Warhammer 40k érdekel. Érdekesnek tűnik amúgy, bár egy-kettő, itt az elején nagyon fontosnak érzem amúgy az ilyen játékoknál, és ezért nagyon-nagyon durva, amit a Larian csinál, hogy fog meg. Tehát például ez a karakter elég szignifikánsnak tűnik én nekem ahhoz, hogy mondjuk ez föl legyen olvasva, és mármint, hogy ne én olvassam föl, hanem egy voice act legyen rajta, de lehet, hogy én vagyok, vagy nem tudom, de nagyobb szerepet tulajdonítok Teodórának, mint kellene. Igen. Mik a parancsok? Mort has gone ahead to clear the path for us. If you want to make yourself useful, go after him and see if Arch Militant
requires 8 and be quick about it. Mentem is, már ott is vagyok. Oda kell mennem, vagy miért ugrottunk oda? Mutatja-e? Arra vagyok. Rumors. Contacts. Jó. Amúgy lehet kóban is játszani a játékot. Csak mondom, tehát azt arra lett volna kíváncsi, hogy itt mutatja-e, vagy sem, hogy hol van mondjuk valami olyan, ami quest dolog. Always keep your eye on the prize. Erre vajon? Ha várja, már hát itt lövöldözések vannak. Ja, itt nem tudok átmenni, mert felhúzták a hidat. Felhúzták a hidat. Rise to the top, or get left in the dust. Vagy ott fölfelé kéne menni, vagy itt kifelé az ajtón. De gondolom, hogy az ajtón kéne mennünk, nem? Nem. Tévedés, tévedés. Tudtam, hogy fölfelé kell menni. Itt van a nagy izék. Az igen. Szerkezeti szerkezet. Jövök. Is there money to be made? Jó napot! Jó napot, jó harcolást! Ottan van, mi történik? Ő a mort, ő volt a mort, ugye? Akinek segítség kell. Lövések, ott valaki elhalt. Jövök. Encanteres? Nem, megmenekültek. Jön a Pali velünk beszélni. Hello! Kunrad. De most hogy nem beszél? Eddig beszélt a Kunrad. Tovább. Always on time, Conrad. The moment we finished chasing the riffraff around the deck, you show up always. Just after the fighting is done, you could set your chronobite. De hát velünk harcolt. Tehát nem mond már ezt. Mort. I report right away. Jó. Oké, érkezik Theodora Quelle. Jó, összefújta a szemetet a szél, most már mindenki itt van. I have not yet received a word from the engineering regarding any Geller field failures, but communications... igen. Communications were already unstable half an hour ago. And now they have all together. Lehet, hogy ez egy szervezett lázadás. Lázadás? Itt? Felháborító. Mi a helyzet, Natasha? Itt elaludtál? Ne várjál, mert csinálunk ilyen hangeffekteket. Jó reggel! Lunatics, fools, heretics! A nap hősnője? Úgy. This ship houses thousands upon thousands of people. Furnished stone warp indicated. Igen, sokan vagy, nagyon jó. First we have to confirm that the bridge and the navigation sanctum are secure. And I have the means to do both things at once. Oké, egyik irányba menni kell. Jó, mindent ellenőrzünk, mehet. Kuku. Én kukum. Kuku. Húsz szét, kuku! Na, mármi... szia, kuku! Hello, hello, és boldog karácsonyt! Üdvözöllek! Te fel is adtad? Nem bírtad? Túl sokat kellett olvasni, mi? Akkor mehet is a speedrun tovább. Na, azt mondja, hogy igen. No, még tölt le, vagy mi a helyzet, cucu? Holnap fogod tolni? I see, oké. Jó. If I made Lord Captain, deck 18 is the heart of the disturbance. Jó, igen. Oké. Find the
Archimillion, discover the warehouse of the... Jó, fel kell fedeznünk. Aha! Then it is settled, Lord Stark. Az én vagyok, csak mondom, én vagyok a Lord Stark. Meg kell találnunk Edelhardot. Az egy rohadt paraszt volt, úgy beszélt velünk, hogy nyakon kellett volna verni egy Bloody Traplanddel. I require you both to do you understand? Abszolút. I hear and obey, Lord Captain. Mehet? Engedelmesek leszünk. Then move out, Mort, come. Oké. Nagyon jó, ők arra mentek, mi meg arra megyünk, ők meg arra mennek. Mindenki elmegy a maga dolgára. Zsír. És a csávó az velünk marad? Velünk marad. Megindulunk. Igen. Are you ready to head 18? It is a long walk and you do not even have a proper gear. Hát akkor adjál. Azt mondja, van egy ajánlatom. Since I am the more important person here, you can go in the front to shield me from the potential threats. Na, mutasd az utat inkább. Of course you will. Aha. Na, mutass. Ez volt, hölgyeim és uraim, a Warhammer... Ha megkéselt, ő volt az áruló! Az anyja rohadt mindenit! Kiderült, hogy ki a... Game over. Game over? Hát bazd meg. Élek, nyugi, felületi sérülés, levettük a kést melkassal, már jobban vagyunk. Be gentle with our guest. Most megbeszél. He has an important mission to complete during our visit to the Warren Chamber. And for that, I need him breathing. Oh, you are back with us, I see. Delightful. Mit jelentsen ezt a rohadt paraszt? Harder than I thought. No matter. Very little is required of you. Just your blood, which you can either share of your own volition, or I will spill it for you. We are in the anteroom of the Warren Chamber, this void ship's most hallowed vault. There, beyond those gates, lies the relic that gives Theodora all of her power. The sacred Warrant of Trade. Only one obstacle remains on my path to obtaining it. The gates of the chamber are guarded by the Sentinel. An ancient device that will only open the door to a true heir of the dynasty. I expected to do this part myself, but never mind. You will offer your blood to the Sentinel. Nem igazán. I will help you as long as you spare my life. Nem. Will you let me join you? We can take the warrant from Theodora together. Csatlakozzunk a lázadáshoz. What is it inbred? Is your blood too thin for the Sentinel? On the contrary, the Warp's blessing has raised me too much above your kind, Fon Valencius. The Sentinel refused to submit to me, but you can help. After all, isn't that what family is for? Nagyon távoli rokonok vagyunk. Aha. Amúgy csak mondom, hogy ez vagyok én, cucu, ha még itt vagy. Tehát, hogy egyértelmű a hasonlóság szerintem. Miért csinálja ezt amúgy? Because I am following an order. What is happening on this ship right now has been in the making for a very long time. All that remains is to obtain what my master sent me for. The Warrant of Trade. Nem áll szándékomba segíteni neked. I am afraid that you have no choice in the matter. Try to resist, and I will demonstrate the power that the warp holds over mortals. Come to think of it, I might even take some pleasure in doing so. To the void with you. Skill test. Find the voice in your head. Get out.
I am not your puppet. I will do as you require, but I will find a way to make you pay for this, you filth. I doubt it, my dear. But that's enough talk. Fulfill your destiny. De nem az én destinációm, ez nem ez. Ójaj. Ójaj. És a mi vérünk vajon elég? Aha. Vizsgáljuk meg a szerkezetet. You carefully inspected the design of the gate cogitator. What immediately catches your eye is a strange alloy that was used as a material for the machine components, some of which are unfamiliar to you. You suspect this might be some kind of arch relic, igen. The servitor on the gate begins to move. With the scratching of metal, it leans forward closer to you, its lower jaws open with a drawn-out shriek. Nagyon jól hangzik. A whisper runs through your sacrifice. Again, place your hand. Nézzünk körbe, bármit használhatunk-e fegyverként. You look around in hopes of finding at least something that you could work as a weapon. Your search is in vain. The chamber enter room is completely empty and in perfect working condition. Nary a broken panel or polluting piece. A francba! Nincs semmi, amit tudnánk használni. Hát jó. Beletettük a kezünket. Mi baj lehet? Igen. Several long minutes pass, the sentinel jaws remain closed and you are beginning to feel sick. Perhaps if you were to learn against the gate, you could catch your breath, maybe even close your eyes and pretend none of this ever happened. High levels of caustic humus. The subject is in a state of heightened stress. Do you require assistance? Nani? Ki volt az? Yes. It would seem the entity called in your... Szia, Miucci! Request accepted. Initiating defense protocol. There is still another way. Benyomott valami bubit, láttátok? A védelmi mechanizmus bekapcsolt, abban a pillanatban elporlat mindenki. Az áruló pedig elszaladt. Mi pedig menjünk akkor be. Itt az ajtó. Igen, ez a nagy ajtó. Igen. Keep your wits about you. Be the paragon of humanity unbroken by adversary to... De nem tudok ilyen gyorsan olvasni, ne csináld már, hát mi vagyok én valami gyorsolvasó tanfolyam versenyzője? Az anyámot. Miért nem olvassa fel valaki, aki színésznek van felfogadva? Escort the child of the house to safety. I need to contact someone, preferably Theodora. I need a weapon. Distance from the current location to the nearest arsenal. Initiating situational calculations. Second after second faces here. Answer you.
Voxcast frequencies disrupted. Initiating setup. Establishing connection. Hello? Hello? Voxmaster? I'm trying to contact the bridge. If anyone can hear me on this frequency, regroup all available forces and head to the upper deck at once. I repeat, regroup all available forces and head to the communication protocols breached. Signal latency assessment unavailable. Temporary obnubilation following acute stress. Mobile unit of the Warren Sentinel standing by. Are you the Warren Sentinel? Mobile unit of the Warren Sentinel, designed as a personal escort of the Child of the House and a means of communicating with Mi the vagyunk a rogue Child trader of the House, subjects. mint kiderül. Mobile unit standing by. Middle and upper decks. Assuming the probability of safe placement in areas of concentration of armed units. Calculating. To Kalkuláció. prevent unauthorized units from breaching the warrant chamber, preemptive sealing must be initiated. The mobile unit will start executing the received order immediately after the safety of the warrant is secured. Aha. Ok. Journal. Don't show tutorial... nem, az nem. Aha. Jó. Követem. Őt kell követni. Fix info. Sosem tévedek. I always keep my options open. Őt kiszámolta a legoptimálisabb útvonala. Always keep your eye on the prize. Igen. Nem az volt, hogy te mutatod az irányt? Akkor mégsem. Na, M betű. Igen. Nem arra felé ment a kollega? Aha. I always have a backup plan. Mindig van... Hát, aha. Most mondjuk tényleg jó volna egy backup plan, csak mondom. De várj, a journal, hova kell menni? Egész pontosan Warrant Chamber. Be kell zárnunk az ajtót. Ja, hogy itt ezt? Be kell zárni, aha. Világos. Hello! Whatever are you doing in the warrant chamber? How did you... Hát figyelj, úgy volt, hogy beleraktam a kezem, azt megnyílt. Szia, Cicmic! Hello! Mi újság? Cicmic, itt nem lesz szivásos, jó? Tehát, hogy én teát iszok, tehát, hogy tudom, hogy itt tegnap is, te is láttad, ahogy újvi barátunk kicsit megborult. Ez nem egy olyan stream, jó? Tehát ezt most előre szólok. Nem, tehát, hogy itt nem, én teát iszok, maximum. Igen, a Kunrád volt az áruló. What? Nem vad, hanem a Kunrád. He intended to take revenge on Theodora for something, and trying to reach the warrant was somehow part of the plan. Úristen! Oh, holy God, Emperor! Iszol helyettem forraltbort? Hajrá! And, Master, I wish to remind you that you are to refer to the Lord Captain as Lady Theodora. Okay. So it would seem, but he is not here, and we have a mutiny to end. Admitted that he is a mastermind behind the mutiny. Saints' blood! Szentek It is no vérére! wonder that the heretics are so well organized. I thought his order to seal the passages between decks was his attempt to stop the attackers from spreading to other levels. But now I see the real reason. It was to stop the enforcers from intervening. At least you are alive, and now safe, Master. Így van. Életben I doubt vagyok. we can afford to look for a compartment to sit out this disaster. Na, aberált a barátunk. Jó. You're in a bad way. I can treat your wounds. I have a Medicaid kit.
And for the love of the throne, now is not a good time to be walking around the decks without means of self-defense. Oda nézzetek. Here. Oda nézzetek, mit kapunk. Kapunk tőle egy sniper rifle-t, egy armort, egy body glove-ot, meg egy medkitet. Oké. Na azt mondja, hogy treating injuries. Igen, klik. És klik. Aha. Igen. Jó, ezt tökre értem, és akkor inventory, na figyelj ide. Ott a sniper, ott a ruha. Ezt hova kell tenni vajon? Vagy kell tenni valahova, vagy egyszerűen csak... Oh. Nem? Azt mondja, hogy... Fegyver oda. Yes. És a consumable, és ott ki lehet választani. Ja, mert hogy most ketten vagyunk. Ott fönt mutatja a teljes tímet. Azt mondja, hogy... hol látom amúgy, hogy mennyi HP-m van? Ez a HP-m? Old injury. Aha. És akkor... Ez add to cargo, always drop info. Add to inventory. És miért nem tudom elhasználni? Miért nem lehet ide tenni? El kellett volna elolvasni a izét, ugye? I won't stand for it. Nem. De itt volt a tutoriálnál, hogy innen nyomta a izét. Ja, hogy ő? Ő a hír. Bekötözi a sebeinket, nagyon szép. Most már készen vagyunk. The lower decks are teeming with heretics instigating the rabble to revolt. Ajaj. But that is the least of our problems. The ship's enforcers are rounding up the scoundrels and suppressing the resistance. The situation on the middle decks is much worse. Although strike teams have already been dispatched there. Az igen. All communication with the bridge and the engineering bay was lost. So, apart from scattered voxcasts, we have no information to go on. But that is not the worst of it. All these jolts and shaking are most alarming. These are signs that the navigator and the master helmsman are having difficulty translating the ship out of the war and into real space. I fear that they may have already lost control. We must reach the navigator's sanctum and get a handle on the situation. If we can manage that, some aboard this vessel may yet survive. És hogy talált meg minket? You sent me a vox message. Specifically, a voxcast on the officer's frequency, which I had the good fortune to receive. Akkor ő megkapta az You üzenetet. mean to say you did no such thing? Warren Sentinel? The Lord Captain barely ever ventures down to the chamber, and I was at her side only once or twice when she did. And I did not see anything of the sort. The Warren Chamber is an ancient and rather sacred mechanism that the ship's tech priests treat with the utmost reverence. Tech priest. I assume that whatever it is that you did, you must have activated certain processes and caused the Sentinel to awaken. Ő a szenes állunk amúgy. But then, Oké, mutasd az utat. Nagyon jó. Vox Skull. To arms, loyal sons of daughters of the God Emperor. Fight the heresy and corruption that threatens to consume our home, and with all your might destroy those who have dared. Közben... A jó is. Mi a jó megint már? Meg vagytok benve, cic-vic! Nagyon szépen köszönöm az atombombát, amit lehajítasz itt a chatre. Hát, a császárra mondom. Nem csúszhatsz le, értelek. Nagyon szépen köszönöm a támogatást. Köszi szépen, pörögjenek a giftemutok, a hype-ok, a minden is. Őrület, mi van ott a top 3-on? Hát ott... Hát ki tudja, mi lesz még itt vasárnapig. Ajjajjaj. Na. The Lord Captain is calling her crew to battle. Which means the Vox networks are set up for broadcast transmission, not message exchange. Splendid. While the rogue trader inspires proper resolve to fight in her subjects, you and I shall prove that her trust in us is well deserved. Onward! Let's go! Jönnek! Meg, ezek vannak egy páran. Tactical phase. Aha.
le lehet őket tenni, mielőtt indul. Aha, jó. Az hova tegyem őket meg? Hát normális vagy? Hát egy nyílt kör közepén állok, körbehánynak jó barátok. Hát ez a 20 szét és ordíts bele kategória. Hát cucu, hát szólj már ehhez hozzá. Azt mondja tactical phase. Hát de normális vagy? Hát most hova tegyem érted a karaktert? Hát fixen hülye. Jó, hát őt oda teszem, igen. Tehát szétszórjuk őket így. Így. Itt a lábam előtt lesz a porladó hullája őnek, és az megijeszti őket. Jó, start battle. Jön a heretik, másik heretik. Akarod? Az a nyád úristenit? Abilities. Jó, hát nagyon képbe vagyok az abilitásokkal. Single shot, dead eye shot. Single shottal ezt a hülye gyereket itt takarodsz. Ott van! Nagyon jó. Az a baj, hogy még egyet nem tudok lőni. Na de vele. Ő az. Hát mondom. Ja, hogy... Mikor jön ő? Az aberált. Jó, akkor várjál. I'll see to it personally. Ők jönnek. Hát lelőtte a saját haverját. Hülye. Friendly fire. Amúgy van ilyen, hogy friendly fire ezek szerint. Ez kellemetlen. Azt mondja, hogy no turns only because warrior ability. Igen. Jó, mindent kitanulok magamtól. Na várjál. Azt mondja, hogy single attack with an equipped melee weapon. Aha. Wide slashing strike which affects multiple enemies at once. Igazán? Na de várja, ezt meg ezt gondolom nem, tehát nem ekkora slunggal üt. Vagy de, vagy nem. Várjál, és ez? Ó, ez ilyen charge! To battle! Brace for impact. Aha. Neki ilyen aberálnak ilyen chainswordja van, oda nézzél. Ez ilyen zacskó kaparó. Csak hogy cucunak. Burn the heretic, kill the mutant! Így beszélek, ilyen fájós torokkal, ez fáj. úgy, cucunak már kitaláltam, mi lesz a karácsonyi ajándék a gyerekek. Na várjál, ide kell állni eléje? Oda állok, így finoman oda. Figyelj! Attack opportunity. De most miért nem mutattad, ahogy feldaraboltuk és a kifröccsenő belein röhögtünk? Nézd meg, hát nem láttuk! Mi, te veszel nekem valamit? Dehogy? Nem vegyek? Van egy ötletem, hogy mit kapnál amúgy tőlem. Ilyen komoly dologra gondoltam, egy tükrözés. Jó barátokban az megvan az a rész, amikor Chandler a barátnőjének valami komolyabb ajándékot akar venni. Az ott egy zsemplámpa, vagy csak örülsz nekem? Na jó. Oké, jön a következő heretikus. Leperizte. Aberált leperizte. Hát az nulla sebzés. Nyomor. Ezek ott sorba álltak. Dodge. Hát ez a aberált, ez nagyon nagy ügyességgel bír. Azt mondja, én meg dead eye lövéssel. Figyelj. Kapta. Konkrétan kapta. Aberált jön. Hatalmas ütések. Veszek neked fát! Nem kell, köszönöm szépen. Valaki nekem is vegyen már valamit. De cic-mic, hát figyelj. Megoldható. Minden megoldható. Éppen most veszed magadnak az ajándékot, úgy látom. A harmadik helyen fix ajándékom vagy. Na. Elnézést, bocsánat. Na. Experience points. Szintek, gyerekek. Hát abban a pillanatban, illető. Na és akkor hogy lehet szintet lépni? Egy rank available. Na most azt mondod, hogy click to view the archetype details. Hát te konkrétan hülye vagy. Normális. Choose skill.
Hát de figyelj már, mindent végigolvasok. Available special abilities. Dismantling attack. Ja, hogy csak itt tudok? Logic tech use. Hű, gyerek. Warrior. Hű, aha. Aha, hát ez igen, tehát abszolút nem bonyolult amúgy. Hű, gyerekek, mi lesz velem, hogyha egyszer elkezdünk Baldur's Gate-ezni? Na várjál, menjünk ide-vissza. Azt mondja, hogy válasszunk skillt. Logika, tech use, logika. Igen. Itt így rányomtam. To summary. És akkor most azt ott kiválasztottam? Azt most el van költve, vagy szintet lépünk, vagy... Back. To summary. Logik. This skill is affected by the toughness characteristic. Remek. Improvements. Explore weakness. Aha. Na várjál. Vidd innen, zárd be. Ó, de jól volt megcsinálva, most vettem észre, hogy itt még a pecsét is rajta van, meg minden. Fogd a pecsét, na. Bocsánat. Igen, de várjál, mert most... Do not understand. Rank available. De duplán, vagy... To summary. Complete, ja, hogy le kell komplettálni. Oké, nyugi, leesett. 2 hours later. Gratulálunk, befejezted a tutorial első részét. Arra megyünk a prológusra. A prológus befejezése. Amúgy, ha azt sikerül befejeznünk, akkor majd szólok és ki kéne klippelni. És lehet, hogy jól jártok. Ha elfogadják, akkor lehet, hogy kapunk egy kódot, és kisorsolhatom köztetek. Ehhez a játékhoz. Úgyhogy szurkoljatok, hogy a végére jutunk az elejének. Atletikus lehet, abszolút, kompletta. Jó, rájöttem erre is. Nem kell sikítozni. Oké. Navigátor Sanctum, arra megyünk. Hű, az anyád! Aha. Zone map. Warren Chamber. Oda kéne menni, nem? Vagy a Navigátor Sanctumba, ott voltunk a Warren Chamberbe, hülye. Elejének a vége, az a közepe? Hát valami olyasmi. De már milyen jól néz ki az a hisz, minden. Valami van. Garázsol, csatlakozz hozzánk. He will enter the Idira. halls of the blinded guide and witness the radiance of the final dawn through the cracks and fall victim to a whim of fate. Ahogy mondod. Master, watch your head. Vigyázzak a fejemre. Hogy behatol a lány a fejembe? Would it be too much to ask that you phrase your soothsayings plainly for once? That was too close. Saját baltám van. És mit hasogatsz te egy baltával? Vagy azzal vakarod, vagy mi? Ez szétrobbantja az agyunkat, nem kéne? Sorry, old man. The voices are so loud I can't even hear myself. They shriek, they sing, they... Oh, Abelard, how they sing! Na már mint, hogy teljesen jól van a csaj. Personal psyker and diviner of Psyker. Her Ladyship Theodora von Valensis. Nagyon jó. I'm not drunk, old man. I'm suffering the effects of the warp that is seeping through these walls. I see the ship's fate. To die in the waves of the Immaterium, fall under the burning rays of the final dawn. And in the roaring blaze I see a figure standing. Who is it? I have no answer.
Úristen. És mit csinálsz itt? The whispers called A me. suttogások The hívták ones őt. I could make out among all the screams and screeches. Those who are rocking this boat hit us where Lehet it hasogat a hurts. feje. They went after the navigator, our guide through the warp. Már itt, hogy cucudak a The fejszével, értem, whispers értem. called me to the engineerium. Az szép. But it was too late. I heard the cry of our master Cog, and the silence that followed. What? You don't mean the Enginseer Prime is... Dead, Meghalt. without a doubt. And the voices wail, heralding countless nightmares, cackling at each soul among the hundreds that are now joining the warp. The shriek from the navigator sanctum was Szájkerek az louder erejüket than a the Warpból rest. szerzik, a Warp pedig And a it's better 40K that we univerzumon save the gyakorlatilag a navigator pokol than some maga. lever puller Aha. from a cooling És ez module, az or a cook from the middle amit deck. itt látunk? Abból annak a szivárgása, vagy mi? Még új vagyok itt. That's Edelthrat! Oh, Emperor's Providence! The other heir lives as well. Quickly, we must head... Not so fast, old Ne man. olyan gyorsan, If we ajaj. drown in the warp, Lady Theodora's heirs won't be any good to us. If Edelthrat's like me and Ja, az a hasn't yet lila az, és surrendered amikor his mind warpolnak, or tehát body to hiperugranak, the akkor a mercy of the poklon warp, keresztül mennek. then Aha. he can still hold on Nagyon a jó. little longer without us. Amúgy cucu, te nyomadtad így a tabletop játékot is? Blast it! You're No. right. Aha. First, we need to És deal with what is nyomadnád? happening here. Hát, ha lenne idő, biztos. Értelek. We must see if the navigator is well. Oh no. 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 Nothing is well about him. Semmi sem oké Can't you vele. feel the chill crawling on your skin? The eyes watching you? The warp ice has already encased the Néznek páran, bulkheads. valóban. What follows is calamity. But we're not just going to stand here and take it, are we? The state of things in here suggests there's a navigator around. Maybe one who's crippled or at death's door, but still kicking. And since our skin hasn't peeled off our faces just yet, his third Oh, yeah, eye Tutu. must be closed. At worst, it's a little roughed up. So what are we moping around for? Let's go protect that noble mutant while we're still alive. Okay. Party control. Idra has joined your party, which now consists of several characters. To select one character, igen, ott fölül ki tudjuk választani, vagy pedig lerajzunk egy boxot, amivel mindenkit ki tudunk jelölni. Ez majdnem a fejünkre esett. Jó, mehetünk. De várjál, mert amúgy merre menjünk? Egyenest, vagy arra, vagy az ajtón be? Menjünk be az ajtón, mi baj lehet? I always keep my options open. No mercy to those who oppose Von Valancius! Oh, please, you try. Meglepetésszerűen fogunk eljárni. Francba vele nem tudok így elbújni. Se baj. Ide. Mert a izével úgyis meg kell indulni. Aha, jó. Start the battle. Mehet. És akkor vele egyből charge-olunk. It will Őre. be done. Reduce to dust! De mi van mi? Nem érem el a palit. És nincsen movement pontom, a 2 At maradt. your beck and call. Azaz, elnyomunk egy ilyet. Jó. A heretikus. Can I fall back now? Ajaj. Hologram. You can use the hologram to go the effectiveness of your combat before taking them. Aha. Jó. Azt mondja, hogy én jövök. Ezt a kollégát megpukkantjuk. Your end was inevitable. Kapta.
Nagyon szép. Na lássuk az ő abilitásait, az idirájét. Azt mondja, hogy Analyze enemies, Explore weaknesses, Special Stomp that allows Spiker to unleash her physical power against enemies. Aha. Na várjál, először is egyet lépjünk előre, hogy fedezékbe legyen, nem? Tudja, hogy mi fog következni. Megmutatom, mi fog következni. Figyelj! Varázsló vagy Harry? Mármint, nem, mármint, hogy psycho az. Forewarning. The Psyker increase the target dodge and parry until one... Ó, nagyon jó, ezt rá tudjuk például tenni ő rá. És akkor ő növekedett az esélye a dodge-ra vagy a parry-re. Az azért nagyon jó, mert valószínűleg őt fogja támadni, vagy valami hasonló. Meg a másik is. Nem, az rám lőtt, azt én kidodzsoltam. Zsír. Viszont ezt a kollégát itt meg tudjuk így ütni. Üff. Hát ezt kapta halt. Nagyon jó. Nem tudok többet mozogni, mert elment a movement point. Sharpshoot. Hát az ott most egy nem túl valószínű találat. Hát vagy ide kimozgok és onnan. Marad még pont. Megpróbáljuk így. El kell találni. Mondjuk eltaláltam, 1 HP-ja maradt. Hát azt meg levarázsoljuk. Lacs. Gyönyörű. Taktikailag lehoztam. Quest completed. Continua. Szerintem Master Vesperia still lives. The servants are dead, but the chamber, thank the Emperor, is still sealed from the warp. Well, we have a chance of leaving this place alive. Wounded, exhausted, fighting back the endless horrors of the warp that are forcing their way into his head. Pick one. Hát nem néz ki jónak ott a szitu. Our time is short to do what? Fall to your knees, mortals, and behold the final dawn. Parancsolsz? His body is not his. Hát akkor kié? Hello? Navigators can bring the proximity of the corruption. Ajaj. Its march thunders under the burden of hopes, unseals your hearts, and I will flood your soul with myriads of words and meanings, each one of potent of salvation within me. Run, flee from this place while I still have the strength. I want to help you, tell me how. Ajaj. Kutusov közben, hello, és köszi a 33-at, pörögjenek a hype-ok. Run, the sanctum will be sealed, I will hold it off, hold on, and wait for the signal from the master helmsman, then I will commence the translation, so run. I cannot bear see the agony any longer, I would rather put an end to it. The edge, kneel before the ensign of the new champion. New champion? When the rite is complete, this shell will burst and thousands of monks will accept the sacrifice offered to the edge of daybreak by the bringer of twilight, the one marked by the will of the gods. Te jó Isten! Address the champion, what is that supposed to mean? Mit jelentsen ez? A sacrifice offered. My heart tells me that Conrad was not
deterred by his defeat. Aha, az remek. Jó, idire most tudta meg, hogy a Konrád volt az áruló. Tear out your eyes. She who is become the champion servant, for you need them no longer. You can't. It's only thanks the husband is still alive. If he falls, the ship is doomed. Hát akkor mi az anyámat csináljunk? The ship can only begin the translation with the essence of the master himself. If he is still alive, it is worth a try. We must get to the bridge, but we need support. Our only option is fight our way to the officer's deck and join forces Etherhard and his people. I believe we will also find Lady Theodore there. She must have heard the call to arms. Igen. Hát köszi és cső, akkor itt hagyjuk őtet szenvedni. Ott van. Nézd meg. Vedd már onnan. Vedd már onnan az írást, te. Na csumi, akkor mentünk. Azt mondta, hogy nincs segítség, nincs mit tenni. Akkor tipli. De várjál, itt nincsen ilyen, hogy lootolás? Amúgy. De van, várjál, nem? Hoppá, collecting loot. Meg egyéb dolgok is. Mindent is viszek, mint az asszony válláskor. Mármint... Na nyugi. Így. Alternate weapons. Aha. Alternatívus változatos fegyverek. Miroslav Klose. Igen. Többinél nem. Aha, akinél nincsen loot. Nála még van. Szóval akinél nincsen loot, az elpárolog, vagy valami ilyesmi. 2 ilyen, 2 olyan. Nagyon jó. Eladjuk majd az aciba. Nálad még van valami? Nincs mi. Na húzzunk innen, mert itt büdös van. Na hol van a többi? Hát de miért álltatok ott meg a gyerekek? Let's go, everybody. Húzzunk innen a pékre, mert itt bizony probléma lesz. Ajtó, locked door. Akkor jó van, akkor nem erre kell menni. Hanem... Ki kéne mennünk ott, és akkor a Officer's Deck-be kéne menni, ugye? Officer's Deck. Abba a pillanatban. Jó, hát... átverését követően... Hát itt a hajót úgy látom megtámadta a kulimász, mondjuk így. A gonosz. Lövések. Dráma. Puff. Halt. Boom. I shall pity not your enemies. I shall heed not their pleas. Oh, hello. I shall betray not your tenets, nor stray one step from them. Take not your gaze from me. Leave me not without your grace. I told you he would protect us. My God. My light. My Emperor! Nagyon jó. Várjál, ezeknek a fehér hajó csajoknak is van egy külön neve. Argenta, amúgy ő neve, de... Fú, várjál. Kinéztem egy szettet, ilyen figura szettet, amit majd szeretnék megvenni magamnak, hogy majd azt összerakom és... A külön név, amire gondolsz, az öreg. Nem arra. Hülye. Lehet az, hogy Adepta Sororitas. Paragon Warsuit, amúgy azt néztem ki.
Ilyen. Ezt néztem ki, ezt szeretném összerakni majd. Fullosan menő. Fullosan menő. Na jó, itt vagyunk, már bocsánat, elkalandoztam már megint. Sister Argenta, it is a relief to see you. We require all the forces we can muster. Csatlakozz hozzánk. It is unfamiliar. Who are you? Én vagyok Lord Stark. The Lord Captain's heir. The hour is dark and daunting. The ship abounds with corruption. Sötét órák The ezek. faces of friends who are twisted by smears of heresy. The eyes of comrades ignite with the arch-enemy's hunger. I will do what I must to halt the advance of the dark forces. But in these dire moments, little can be trusted. So I must know, why are you here? Hát figyelj, ez úgy volt, hogy... Menjünk tovább. Sister, I beg of you. Now is not the time for interrogations. The ship is under attack by heretics. We've been betrayed by our esteemed master of whispers. Edelstrad the heir is waiting for our aid, and Lord Captain Theodora is expecting a report on our success. We are here to deal with the situation. So I suggest we all do just that. Így van. És bíz bennem, én nem vagyok áruló, erről biztosíthatlak. If you speak truthfully, the Emperor will not forsake you. Így van. If you are lying, you will not escape his retribution. Nem. I cannot wait to rain righteous fire down upon each and every heretic. What is a warrior of the Adepta? Sorry, ott van, mondtam! Megvan! Ő a Adepta Sororitas egyik harcosa. Mondtam én nektek itt a... izéről, abba a pillanatban. Sister Argenta is a guest of the Lord Captain. Ha ő vendég and that volt story itt. deserves its own time and conversation. Under more appropriate circumstances. Enough idle chatter. I am where I must be, and that will suffice. Through this door, I shall join you, for it is my duty to the god and... Oké, csatlakozik ő is hozzánk. For now, we will hold off any heretics who might try to crawl in through the cracks to join De ezt the az main Overseer-t assault. lefordítottuk, a Theodorát meg nem, mármint hogy leszünk Those villains made a mess hanggal, of the értitek? cables. Na. Oh, I wish we had a Tectomat with us, but we'll see what we can do without one. Good to hear it. Ready. May terror's light illuminate our path through fire. Ez az. Ó, ott van valami jóság. Azt írja, ott jóság van. Nyissad ki. Cargo. Dispense module. Unsupported item. Unsupport item. Cargo list. Akkor tedd oda. Jó. Az valami puskú. 12-től 17-ig maintained sniper rifle. Melee weaponry cargo. Ship components cargo. Tehát ide majd a... Ó, értelek. Tehát lesz majd külön a hajó. Aha, jó. Equipment. Jó, azt akkor el kéne helyezni az equipmenteket. Azt mondja, nálunk jó lenne, ha lenne egy ilyen, meg alternatívba berakhatunk akár egy melee weapont is, nem? Dotty. Úgy. Azt mondja, hogy neki... Az mennyit sebez? 8-tól 10-ig. 5-től 7-ig. Ez pedig a izének való neki, ugye? Aha. Azt mondja, hogy 4-től 8-ig. 4-től 8-ig. Tehát, hogy ez egy kutya. Ugyanaz. Magyarul. Oké. Oda nézzél, neki meg ilyen iszéje van. Aha. Hű, na várjál. Igen. 3-tól 5-ig. Mondjuk a izé helyett, ehelyett ez jobb lehet neki, nem? De. Hoppá. Jó. Oké. Egyszer neki lehet HP, nekünk ott nem lehet ott HP. Neki van HP töltő, neki van HP töltő, neki nem lehet HP töltő. Jó. Elrendeztem a dolgokat. Úgy. Sávedig áme. Hol van a... Császárra mondom, az. Sáve, és akkor ezen az ajtón itt be... Ja, ez nem ajtó. Vagy mi? Várjál, még ott volt valami ládát mutat, vagy mi a jó Isten. I always have a backup plan.
Mindig van. Ott vannak a ládikák. Mondtam én, hogy van ott láda. Hű, na várjál, ez odavaló. Igen. Ez mi ez? Ship Components Cargo. Püf. Ez mi ez? Az is odavaló. Értem. Az is cargo. Aha. Jó. És akkor most már miscellaneous range weaponry, ship components, melee weaponry. Érdekes. Ezt majd megfejtjük. Rise to the top, or get left in the dust. Itt kéne mennünk be. The exposition is a hole large enough for a person to get through. És akkor miért nem? Ja, nem itt kell átmennünk. Is there money to be made? Ja, itt van az ajtó, te vak. Te hülye streamer, te. Bocsánat, elnézést, nem röhög, együtt érez. Az mi az ott, amiben van keretezve? A hajónak a hologramja? Vagy a hajó modellje? Ezen a hajón vagyunk, fix info. Ott is valami puty-puty van. Na, megérkeztünk a bulira, itt nagy a buli. Na, azt mondja, hogy... Abereld oda. Mi eljöhetünk ide. Nagyon jó. Ő szintén eljöhet ide. És a... Csaje. Nem ez a Csaje, az a Csaje oda. Igen, és ő a Csaje megjöjjön ide. A Start Battle. Mehet? Mehet. Na azt mondja, hogy én kezdek, valamint, hogy Aberalt kezdd. Várjál, hát ezekre rá kéne futni, nem? Na figyelj. Rákifut! Leperizte a paraszt! Az anyja büdös mindeni. Na várjál, ezt perizd le. Püff! Nagyon szép. Just missed. Le érdekel, leszarok már, mint hogy ezt hamarabb kellett volna benyomni. Igen. A gonosz jön. My prescience has failed me. Ez anyja eldrohat mindenit, nesze neked. Fú, de rohadt jól néznek ki az effektek, amúgy basszus kalincs. Nagyon jó, nagyon jó. Azt mondja, hogy felerősítjük őtet. Úgy. Úgy. Az ő abilitásai, igen. Igen, burst, single, minden, jó, nem vágom. Ott van az a burst. Burst fire, meg single shot-e. Burst fire-nek 6-tól 10, ez is 6-tól 10. Armor penetráció. Aha. Ott van, hogy hit chance 75%, így pedig... Aha, és ez mit csinál? Run and gun. The soldiers have 4 movement points, their next attack cost -1. Furious Rectical. Az. A rektális Grand Momentum. na nyugi. Jó, lehet, hogy elfáradtam a mai napba. Azt mondja, hogy ezt a kollégát amúgy kilőhetjük. De várja, a Burst Fire-rel lehetséges az, hogy lövök és az egyikbe meghal és tovább megy a lövés, vajon? De fixre kell menni. Hát tovább megy a lövés, nézd csak! Az halt! Ripperoni. Dodge-oltam. Types of cover. Fixen vágom, fél, nem ma kezdtem. Fél, én jövök. Azt mondja, hogy... Téged, fiam, most kilöllek innen. Én mondtam. Ó, várja, elősítés! Hívjatok nekik papot! Hát ezeket is ki kell nyírni. Nagyon jó. Azt mondja, hogy... Gyertek. Van itt koporsó mindegyiknek. Misszelte. Szia Luna! Hello! Misszelte. Jó. Mellé. De mi lenne, ha én is jöhetnék egy kicsit, csak úgy tényleg informatíve kérdezném meg, 0 damage, jó? Ennyit tudsz. Na, mi jövünk. Ezt a barátot felkoncoljuk úgy. Ezt a barátot meg... Ja, hogy most cooldownon van. Aha, az jó van. Vagy nem cooldownon van?
cooldown 1 kör. Akkor miért nem tudom ezt meg? Ja, mert nincs elég messze ahhoz. És ő? I'm not interested. No suitable path. Ja, hogy nincs út, az meg messze van. Hogy a fék palina, jó, ott kell maradnunk. Azt mondja, hogy ez melee strike. Ilyet tudunk őre esetleg. Az a baj ezzel, mondjuk így ez jó lehet. Ugye a villámcsapás tovább megy. Aha, ez jó lesz ide. Júj, Aberáldot is megvillámcsaptam. Igen, van friendly fire közben. Tomcat nagyon szépen köszi a 11-et. Pörögjenek a hype-ok. Köszi. Bocs Pajti. Ő is kapta a villámost. Aha. No problémo. Ezt mennyire tudjuk itt eltalálni? Amúgy el tudjuk találni. És azt a parasztot? Azt is. Mert ennek 0 HP-ja van, ezt már ő ki tudja ütni, és viszonylag közel van. A távoliakról kéne lőni. Persze, hogy miss! Az X-komos úristen itt neki. Nem, mégsem. Tévedtem, maradjott. Jó. Várjad Dedájjal. Figyelj. Who if not me? Majdnem eltaláltam. X-el bodnom, hogy majdnem eltaláltam. Dodge-olva. Nagyon jó. Jó, ez a kettő, ez most itt így hal. Mármint az egyik hal, Ups, Jézusom, valami elrepült. Jó. Igen, azt mondja, hogy... Az megdöglött, gyönyörséges. Kéne őt egy kicsit így tápolni még. Ez az. Jön az a rohadt paraszt. Az persze, hogy eltalál, pedig most adtam rá a izétet, azt. De várja már, ez így nagyon nem lesz jó, mert... Átjövök ide. Mert a tűzvonalban benne állt a barátunk. Remélem nem lövök mellé. Nem lőttem mellé. Meghalt. Kapta. Jó, én jövök. Sniper shot. Na most figyelj, most lesz jó. Baszd meg! Mármint, hogy... a csudába! Hopp, Juliska! Mellé lőttem már megint. 2-ből 0. A tactically sound approach. Igen, amúgy tudunk-e healelni önön magunkon egy kört. Ó, simán. Zseni. Na, bocs. Zselé. Az is jó. A zselé is jó, de nem azt akartam mondani. Amúgy tudunk-e villámozni oda? Nem, az... It's so far away. Physical shriek. Will do. What an unfortunate turn of fate. Leordította a tajszámával. Hát konkrétan halott. Gyönyörű. Potato. Na most jön a csaje. Figyelj oda. Azt mondja, hogy a csaje odébb megy. Most. Nagyon jót lősz, figyelj. Azt a hülye asztalt, aki oda tette. I am ready for whatever comes. Innen. Hát nem bírom eltalálni. Az a pali, az úgy bebújt az asztal mögé, gyerekek. Beszarol. I've seen worse battles than this in my time. Meg vagy? Ott van felkoncolva. Szia Leia, hello.
Sikerült-e kiheverni a Bloody Traplandet? Hát figyelj. Még egybe vagyok. Azóta beszéltem telefonon a pszichiáteremmel, azt mondta, hogy akkor újra kezdjük a keze. Tök jó, minden tök jó. Na, térkép alapján itt a hullákat lootolnám. Mindegy. All to inventory. Nem lehet... Nehogy már egyesével kelljen, hát... Gyűjtögetem a fegyvereket, csak mondom. Jó lesz az aciba. Úgy. Close. Na. Ez itt ugye a hajó. Hajó, ha nem. Aha, és akkor itt most összesített loot felvételt adott elő a játéknak. Nem kellett oda menni egyesével mindegyik hullát kilootolni. Aha, ez mondjuk jó, ez okos, ez tetszik. És akkor erre kell tovább jönnünk? Gyanús, nem? The damned heretics have blocked the door, trembling at the thought of our approach. A melter charge will help. There's probably one around here somewhere. Okay. In order to open locked doors, clean rubble, spirits, and overcome other challenges, to open the door in front of you, use melter charge. Értem. On a successful demolition skill test, the door will be blown apart, allowing you to proceed. Aha. Hello? Robbantó eszközt keresnék. Én itt. Robbantó eszközt. Nálad van-e robbantó eszköz? Kérdezem nagy tisztelettel. Az anyámot. Ti láttatok robbantó eszközt valahol? Ti semmi? Jújjúj. Jújjúj. Aha, bár lehet, hogy... Figyelj! Az mi? Heretic Profix Cargo. Uniform Kit Cargo mehet. Az is, az odavaló. Ebben nem volt. Aha. Na de várjál, hát akkor itt lehetséges még további oszlopokban benne valami. Aha, ott. Nem. De az ötlet jó volt. Igen. Igen. Nézzék körbe rendesen, mert akkor be... Aha, ott a goods. Ott a goods. Hát ez sem az. Jó. Francba. Az mi az? Cozy izé, lófitty, nem? Hát de hol az anyámban van a robbantó? Szia Anakron, hello, hello. I always have a backup plan. Ez a heretikes volt. Száz % logikámnak köszönhetően kinyitjuk az valamit. I always keep my options open. Na várjál, itt lesz. Itt lesz a cucc. Figyelj, goods. Hát nem itt volt. Servo Skull Anti-Gravic Impeller. Aha. Vax. Igen, cargo. Xeno Artifacts Cargo. Azt is viszem. Ez az. Abba lesz. Ott van, baby! Valami kesztyű is. Nagyon-nagyon jó vagy, legjobb. Oké, close. Hogy kinyitottuk ezt az izét? Oda nézott, meg a jelölés is ott van. Nagyon madaras. Oké, várjál. Ide jövünk, ide-vissza középre. Szia Pisti, hello, hello. Azt mondja, hogy az én karakteremre én szerintem elférne egy kesztyű. Ott. Jó, és akkor und jetzt... Rá kell tenni. Demolition. Puk! Csodálatos. Oké. Lövések során. Szintlépések is voltak, most azzal kéne autosave. Aha. De mondjuk lehet, hogy kéne foglalkozni, de várjál. Egy rank available.
Aha. És... Mégis hogy? Ezzel az előbb is meggyűlt a bajom. Ja, hogy itt kellene eladogatni? Vagy hozzáadogatni? Nem. Ezt nem annyira értem, ezt a fejlesztésest még. Ez meg volt eddig is. Hogy ez ilyen autó most? Hogy ezt most automatikusan... Ja, hogy így megyünk körbe? Ő is ezt kapta most meg, igen. Ő pedig... Ezt kapja most meg? Jó, aha, értem. Lúrkortál délután a Bloody Trapland 2 jókat rögtem munka közben. Örülök. Jaj. És aztán nehogy az legyen ebből, mint a szegény Pistinek a Cat Mario-ból, hogy mikor lesz Cat Mario megint. Na sáve. Igen. Rise to the top, or get left in the dust. Melt a charge. Tech use. 70%, hogy ki tudjuk nyitni az ajtót. That's how it's done. %70 is enough, baby! Ez mi ez itt? Eldőlt. Hát fixen eldőlt. Ott loot van. Hol? Ott van a loot! Én hülye meg ott hagytam volna. Nézz oda. Ja, hogy az ott le... Aha. Fixen nem hagyok ott looton. Xenokargó, kaja izé, pia izé, nagyon jó. Még a térkép viszonylag sokat súg, hogy mi hol, de... Most ebben nem menjünk bele, jó? Próbálnék haladni egy kicsikét. Igen, itt jövünk. Ajtó kinyitotta a szerencsés úriember. Vagyok én. És most akkor itt bejövünk, és... Lift, nem? Nem visz a fehér nemű osztályra, vagy valami? Azért nyitottam ki, hogy ne le... Ó, te. Nem lehet arra menni. Az mi? A Massive Odium Rises, nagyon jó. Akkor erre. Ezek szerint. Itt át. Azok gonoszok? Dark Enforcer! I always keep my options open. Na, hát akkor meg kell őket. Ugye? Hello! Üdvözletem! Forró? Hát itt az... Átjött a tűzön! Átjött a tűzön! Teodóra! Ő az! A csaj! Átjött a tűzön! Are you lost my air? Hát figyelj! Trickery of the warp! Nem. Lower Europe and threatening the Lord Captain is dangerous. How did you get here? Aren't you in pain? Nem fáj. Pain is but a reflection of one's weaknesses. To renounce weakness of spirit in pursuit of greatness is the only path to high worthy of rogue trader. I can lead you out of these flames, show you the path, rid you of pain, and give you a weapon so that you may defeat your enemies. Decide. Hát te figyelj oda! Do not listen to this abomination! If there is enough but his light in your heart, if you are resolute in your fate, then step into the flames. The Emperor protects. A császár megvéd. A császár megvéd. Hello. Mikor lesz Bloody Trapland 2 folytatás? Kérdezi Timi. Szia Timi. Hello. Igen. To the void with you. We need to follow Beaver. Igen. Ajjaj.
We must help the crew and lead them out, find a way around. Ajjaj. Ó, dogmatik, heretik vagy iconoclast. Ezek közül kell választanunk. Convictions. Sometimes your character will have to make through decisions based on their values, interests and goals. Such decisions affect their each. The higher rank and more serious the character follows the promotion. Ok. Dogmatic. Walk through the fire. The Emperor will guide the righteous on their path. Take my pain away and give me power. Affect the offer of hell. Get the people of the bridge. Huh. Na, dogmatikusak, heretikusak, vagy pedig ikonikusak legyünk. Mondjuk figyelj, az tiszta menő lenne azt mondani, hogy hát, hogy a császár megvéd minket, és minden, és át tudnánk menni a tűzön. Dogmatik, komolyan? Szia Dorms, hello. Csak a dogmatik. De miért a dogmatik? Én az ikonoklasztusra, meg kell menteni a people-t. Vagy vesszen a people, azt let's go. Sétáljunk át a tűzön. Heretik. Írja a konag. Én hiszek a tűzálló pajzsba. Csak a vallás. Aha. Jó, hát heretikusak nem leszünk. De heretik nem akarok lenni. Dogmatik vagy ikono... Jó, nézzük, hogy át tudunk-e menni. Dogmatik plusz 15. Aha. Akik nem tudtak átjönni, nem hittek eléggé. Ha hit van hited, pajtás, át tudsz jutni a tűzön. Ó, igen, a császárra mondom. Semmi gond. Warm light before you, the Aquila, the secret symbol of the Emporium. Into the next moment, you are stuck with another realization, the repulsive presence, the one that has plagued your mind since when you is gone. The fire seems to have burned the entity away from the trace. Master, can you hear me? Oh, you're alive. Which is more than I was expecting after what you just did. Praise the Emperor. We passed through the flames. How can this be anything but a portent? For so it is said that the Emperor will bless the worthiest and most steadfast in their faith. Behind Argenta, you see Irritas double over in a fit of Nusa. The rest of the people who were following you have withered away in the fire that continues to rage mere 2 steps away from you. The Emperor protects his seneschal. So yeah, we're still alive. Fancy that. Indeed he does. Oh, if I hadn't seen it myself, I never would have believed. What happened to Lady Theodora? Did she follow us? Hát az úgy volt, hogy ő elvarpolt, de ezt nem mondjuk el senkinek. Witch. There was an illusion, a temptation, a foul taint that tried to lead us astray. But he perceived its true nature. Én voltam az. Lord Stark.
Nem mernek a nevemen szólítani. Annyira durvák vagyunk. Ez olyan, mint a Harry Potterben Voldemort. You tell her! Whatever it was, it matters no longer. Your conduct is bordering on madness, Your Holiness. A path opened behind you, where one moment there was fire, the next only smoldering embers remain. What am I saying? My eyes must have deceived me. Too much smoke for my lungs. Truly, would you have received wounds like these if there had been no fire? The wounds are merely a sign of a trial laudably passed. It is something to be proud of, the same as decorations or badges of honor. I'm fine. Tök jól vagyunk. Hello? Does my DC I could swear that I just witnessed you step out of a pillar of fire with the rest in your wake. Igen, igen, igen. It's time to push the heretics back. Lore, Warp 50. Your wounds. Look closely. My faith will keep me up... de várjál, ez most... 85%. Test. 20 XP. You're not in the best shape, Edelrad. Igen. It was at this very elevator, Master Elderhard. This is troubling. Meg kell találnunk őt. I'm ready to assault on the bridge. Mehet. Take your escort with you. Igen. Ó, akkor ma izé csaj. Szobájába kell mennünk? Aha. El kell érnünk a titkos liftet. Ami? Vajon hol van? Vagy pont a másik irányban? Is there money to be made? Jó, hogy itt nem tudunk lemenni. Aha. Ott egy ajtó. Akkor. We should deal with this. Az mi? Ó, várjál, már itt van ilyen cargo izé. Armor kit cargo. Jó. Ó, Lord Captain's Quarters. Igen, a csajnak a izébe kell mennünk. Háló körzetébe. Hívjuk így. És ez még mindig a epilóg, vagy hogy hívják? Vagy prológ? Vagy mi az Isten? Prológ az. Az a legeleje. Ja, bocs. Nyomom. Meg kell találnunk Teodórát. Jó. Itten vagyunk. Ez a fürdője? Jó, megy bazeng. Bejövünk, hát ha itt van. Francban nem itt volt. Rise to the top or get left in the dust. Ottan van valaki. Hát meg... Aha. Ez esetben, aki megjelent előttünk, az valószínűleg nem ő volt.
Ez egészen bizonyos. Aha, gyilkosság helyszíne. Megtaláltuk őt. Emperor, accept thy faithful souls. No! Lord Captain! Ő most nem örül. Didn't hear a thing! Not a whisper, not a breath. It was so loud! Why didn't I foresee this? Hát túl sok lélek ordibált, és nem hallottad az övét, gondolom. Lord Captain. Közben Molly, hello, hello. Who would even dare? Na, remélem jó volt a mozik, köszi szépen a cheert. That rat, Voidsphere. First, betrayal. Now, the murder of the rogue trader. And Mort. How could Mort have failed her so terribly? The Arch-Militant was born on a death world. He had lightning-fast reflexes. Vizsgáljuk meg a testet. You lean closer to the body. The cause of death is apparent. What ended the rogue trader life was an auto pistol shot, an extraordinarily accurate one at that. Theodora's face bears an expression of surprise, the last emotion she experienced in life. Közelről puffantották le. Vizsgáljuk meg a másiknak a testét is, ugye akivel elmentünk harcolni az. Autopistol shot through, őt is egy ilyen autópisztollyal lőtték le. Inspect the shards by the desk. Mindent először megvizsgálunk, az fontos. Körbenézni, informálódni. It is difficult to say what exactly was broken. The object fell on the floor, and that is as much as you can ascertain. Upon closer examination, the shards appears iridescent rather than completely transparent, as if they had been submerged in promethium. Inspect the papers. Reports, accounts, dispatch, handwritten letter with the seal. Items received. Mit mondanak neki ezek a szilánkok? Streaks of color, luminescence, blue lights, faces, drawing closer. Lady Theodora. Valami sötét. This class was something for that for sure. What is that? Hoppá! Hoppá! Something dark. Tainted witchcraft. Boszorkányság! A császár védjen meg minket a boszorkányságból, mindegyik boszorkányt fel kell gyújtani, felégetni, és különben is. Bocsánat. We had the best be on our way. Be on our way. Igen. It doesn't work like that. I can try to read the memories of objects. But dead bodies are a different story. Okay. Something like that would require her Szia, Adam. And after what we saw on the officer's deck, I won't risk searching for it in the warp. Okay. Yes, the crucible of battle calls to me once more. No, wait! We must see if we can find anything. Idira, you can't bring her back. Let her go. We're the heretics. Emi anyu, köszi szépen a raidet. Hello, hello. Üdv mindenkinek, remélem remek streametek volt. Mi éppen egy ilyen chillesebb és eléggé friss videójátékot nézzünk meg. Ez a Warhammer 40.000 Rogue Trader, és még a legelején vagyunk, és élvezzük. Üdv mindenkinek, hello, hello.
Jó, azt mondja, hogy el kell érnünk a Void Ship Bridge Jet. Nem a Bridget Jones, nagyon fontos, nem a Bridget Jones. Neki elveszik a sapkáját, neki már nincs rá szüksége. Ő már meghalt benne. Items and convictions. You have found an item will only be equipped character certain. Aha, csak bizonyos szinttől érhető el bizonyos cucc, ezek szerint. Nekünk még ott van egy friss sérülésünk. Ezt fel tudom venni? Hopp, fel tudom venni. És ott van a levél. Igen, és hogy tudom már olvasni teljes mértékben? Az a mínusz... Jó, de mindegy, ott a levél. Milyen rohadt jó, ahogy a környezet meg van csinálva. Ott van a festménye a nőcinek. Aki meghalt. Akkor ezért nem volt szinkron hangja a csajnak. Na, az probléma, mert az ott egy combat servitor. Aha. Annyira nem gond. Megoldjuk, fixen megoldjuk. A csajjal ide fogunk elbújni. És Habereldal pedig ide jövök. És akkor start battle. Light and medium armor. Világos. Ilyen is van. Oké. Charge baby. Hát mondjuk attól eléggé félek attól a palitól, meg kell, hogy mondjam nektek. A jó hír egyedül az, hogy fél HP-n van. Nem érek el odáig. Az anyámot! Viszont, hát ha vele... Hát csak, Isten, csak ennyit sebzek rá. A 12 crit jellegű. Aha. Neki nem tudom a izéit megnézni. Expose weakness, az jó. Oké, enemy status. Bocsánat, fulladásos. Burst-tel vagy single-lel? 75% mehet. A mögötte lévőt találtuk, se baj. Calculated, így akartam. Jó, megáramozzuk itt őket. Így. Jaj. Csessze meg, a Berald is kapta. A pöcsköszörűit. Jó, semmi baj. Valahogy csak túléljük. Vagy nem. Neki még mindig rohadt sok HP-ja van. Ez közepesen probléma, nem? Heretic Cutthroat. Hűha. Marad. Anyás. Megölte a haverját. Loser. Az is hátba lőtte a saját haverját. Hát nem vagy túl okos, haverom. Várja, mert erre itt rá tudok futni jelleggel. Clutch. Nagyon jó. A mozgási pontom nem maradt. Endure. Ezt benyomjuk. Oké, én jövök. Nagyon nagy lövések, 5-től 7-ig. Hát a 12 az előbb az jobban tetszett, hagyd ne mondjam. Igen. Na most nagyon ügyesen kéne. Csak mondom, burst-tel. Csak tudod mitől félek, hogyha elhibázom a lövést, akkor mögötte pont ott van a haverom. Azt fogom telibe lőni, nem ezt. Most találni fog. Basz! Hát de hogy lehetsz ilyen vak? Normális! Meg a lovadat!
Ráordítunk. Ráordítunk, belehal. Hát vagy nem. Mennyi HP-d van? Na ne, 3 HP-val vagy kemény csávó. Haló, XCOM, te vagy az? XCOM. Le XCOM-oztak, igen. Szia, Hirx. Nem jó? Na jó. Én még egyszer ráfutok erre is. Nagyon szép. Jó. Most eltalálod. Legjobb vagy. Ott is van! Fekszel, nyugszol, rohadt paraszt! Utoljad. Hű, mi van ennél? Kargoló füty. 3 fegyver volt ennél, az egy... Ja nem, ez az összeset mutatja, ilyenkor hülye vagyok. Collect all. Jó, oké. Let's go, Mario. Is there money to be made? Is there money to be made? Csak a money. Jó, és akkor most hova megyek? Lord Captain... Officer deck, nem. Void Bridge. Aha. Amúgy milyen rohadt jól néz ki az egész? Oké, igen. Térkép alapján, aha, ezt így... The first sacrifice opens the eye. Halló! The second sacrifice draws its gaze. Én ezt ismerem, de hát a Voldemortot is így hozták vissza. Csontod apa tudatlan adatik. Véred ellenettől erővel vétetik. Én fixen ismerem. Theodora meghalt. Rogue Trader is dead. The ship has lost her captain, Lord Captain, and the house is hát igen, tehát meghalt. Halott? The enemy of humanity has triumphed. Nem, majd mi ezt mindjárt elkapjuk, The ship can still be steered out of warp, but we must first restore communication between the bridge and the navigator's sanctum. Ez jó ötlet. Let's go. Ő tett. De nem, hát már a másodikat öli meg, a harmadiknál megjön Voldemort. We are out of time. Draw your weapon. Draw out your weapon. The Rogue Trader death will be avenged. To the party. Ready your weapons. If we are to die this day, let us die with honor. Ezt tetszik. Mi? Miért nem? The ritual will not be complete. I'll make care of it. And you see to it that the void ship breaks free from the warp. Watch over our realm and farewell. Várjál már! Nem lehet, hogy te viszed el a dicsőséget és megállítod. Remember my words, for they are the vow of who marches towards his death. Theodora is dead. Hát de nem ő ölte meg. I still haven't. Your ritual won't be finished, heretic! Ajaj. De ne lép bele! Belelépett ezzel. Na meg. Mi a húgykő? Az mi az a lény? The whispers are getting louder. A káosz leszummonálódott. Momentum. To use the unique abilities called Heroic Acts, despite the measures, momentum is required. Depending on the action on your particular combat, momentum will be
Increase or decrease the high momentum value allow characters to heroic attack. Act. Igen. Nagyon jó. És hol? Jó. Na azt mondja, hogy várjatok, mert itt drámai a helyzet, ez undorítóan néz ki a káosz. Aha. Ez Waldorf kávé előtt, azt mondják a chaten. Aha. Nagyon csábos. Fixen csábos. Én ide a sarokba így elbújnék, köszönöm szép. Havereld. Jaj, amit szintet is lépetünk, yes. Akkor sem értem még mindig ezt, hogy van ez. Ja, és most harc közben ezt nem lehet mi megcsinálni, mi? Sem baj. Úgy, ő vele. Akarnék. Mondjuk. Ide. És akkor a másik choice van, meg. Ide. Start battle. Enemy status. Jó. Na azt mondja, hogy... Kezd? No line of sight. Ne hülyeskedj, hogy innen nem tudok rálőni. Ja, hogy ott is vannak. Ott egy heretikus. Az purgálva az undorító heretikus. A darabjai ott pörögnek le a lépcsőn, azt hallhatjuk. Az egy láb. Ott lábatlankodik, nagyon jó. Igen. Jó, hát őt nem tudom támadni. Vele tudom támadni. 5-től 9-ig, amíg sebzek rá, és 140 HP-ja van. És még csak el se talál... Nem volt elég nagy, vagy mi volt a baj? Argenta, beszélgessünk már erről. Meg. Jön! Sikítja! Hát meg! Szó! Hát te hülye! Ó, jaj. Ó, jaj. Na várjál, egy ilyet benyomol. Igen. Ragd meg! 11. Az nem sok. Cserében vannak többi kis köcsög is. Aha, hát az nem. Leordítod. 10. Tehát 10. Hát még 119 HP-ja van. No problémó. Azt a többit ki fogja megölni? Azt meg eltaláltak. Nagyon nem vagyok jó helyen, erre kellett, hogy rájöjjek amúgy. És miss. Persze, hogy miss! Mert köcsög XCOM ez is, bassz meg! Na. Elnézést, elragadtak az indulataim. Ja, hogy az tölti a HP-et úgy, hogy megeszi a... Mi az anyámat művelsz, te normális vagy? Na ne. Akkor nagyon gyorsan ki kell szedni a többi fickót. Hát azokat megeszi. Meg minket is meg leszünk eszve. Csend meg. De nem jó! Hát fáj! Ó, hogy a jó Isten áldjon meg. Victory is imminent. 12. Várjál. Will do. Az nagyon szép, azokat már nem eszi meg. Gyönyörteljes volt. Hát igen, tehát hogy HP. Tehát igen, tehát az gond. Fél HP-n van a jány. Még egy darab van ott. Ez meg.
Én jövök, azt ki kéne lőni azt. Mozognom kell. Aha. Volt túl gyors mozgás. Találd el, bazeg, találd el. Gyönyörű. De miért arra lövünk most 40-et? Arra nem lehetne 40-et lőni. Aha. Az nagyon jó. Na most mehet. 100%-os. Ez az. Megrakja. Furious is a grants momentum. Ez az. Várj, mert vele meggyógyítjuk őtet. Az nagyon nagy. Very good. Healing in combat. Nyomom. De mindjárt meghal a csaj! Nem! Csezd meg a lovadat, és most mit csináljak vele? Nem lehet fölszedni. Hány kör még elvérzik? Vagy hogy működik ez, Dad? Rip. Hát ennek annyi. De miért van ennyi HP-d? Hát de fixen csalás az egész. Miért a hátsót ütötte amúgy is? Traumas. Once a character has suffered a certain number of injuries, injuries is replaced with trauma. Make sure use med kits in time to... Jó, de nem lehet például ilyenkor így menet közben ezt. That's not the Seneschal's job. I refuse. I will not. Didn't flinch. I'll make it happen. Még mindig 56 HP van. I refuse. My gut tells me it's a bad idea. Öttől 9-ig. I'll do it. 20 HP. Hát, igen, tehát igen. Elé? Az megkapott, de nem baj. Na most. Na most, baby. Megrakod. Oh, yes, 11. 9 HP-ja még van. Nem ocorogjál, meg nyakon leszel. Milyen lehet a megsemmisítő utolsó lövés. Ott van! Hell yeah! Túlélte a csaj, nyugi! No pain, no gain. Állítólag. Ezt lootolni hogy? Winner takes it all. Jó. Közel múlt. Rise to the top, or get left in the dust. És hol megyek itt tovább? Másik oldalon pont. De nem, ott is le van szakadva. Keep your wits about you. Hé, bridge officer. Itt hagytam valami lootot. Ja, hogy ebbe van. Aha. Azt ott hagytuk. Ez nagyon fontos, hogy ezt minden vigyünk. Na és akkor most merre? Lehet-e informatíve érdeklődni? Hát én nem látom. Hát fixen hülye vagyok. Arra nem. Az ott le van szakadva. Ja, hogy erre fölfelé? Azaz. Status report. How did you people survive here? We need to reestablish the connection. Igen.
Begin the ritual. De mehet. És így foglaljuk el a helyét a izének, és leszünk a kapitány. A Theodorának. Megjelent a Theodora megint. The image before you is hazy, swaying and invincible to mortal eyes, as if whatever beneath this thin shell is constantly changing while still remaining the same. A voice sings directly into your brain without even reaching your ears, and this voice booms with all the horrors of the warp. Remek. Mortal, who are you to oppose the very flows of fate? It matters not, your footfalls are an echo of the sand peering between the scales. Your hopes and faith are my mockery. You the blame Theodora's death? Takarodj, Phantom. I've already resisted the temptation of the wolf once. Whatever you are, you will not cloud my mind with new illusion. I am the beginning and the end, and all the courses in between. I am the voice of the truth that is destined to triumph. For this triumph is the terminal point of every twisted maze of fate. Hát az most én vagyok ott. Vagy nem, a Kunrád, bocs. Vagy mi? Tök úgy nézett ki hirtelen, mint a mi karakterünk. The thread that will guide you, the weapon of your return to me. The Pephis said, the child of the dawn, the thread is woven, follow it, servant of mine. The navigator sanctum is silent. The box signal is stable, which means the navigator gave his life battling the storm that nearly claimed the von Valencius flagship. We will honor his memory along with that of all who died this day. Nagyon jó. Will you tell us who is that? Where is the Lord Captain? As First Officer, it is my duty to inform you with the greatest regret and indelible sorrow that Lord Captain Theodora von Valancius is dead. Lehet, hogy épp egy Dark God-dal társalogsz? Meg lehet. From the annals of the dynasty. By right of blood succession, and with the absence of other kin who could challenge this decision, it is hereby declared that the successor to Theodora von Valancius is her heir, the rightful inheritor of the warrant of trade, and the title of Rogue Trader. The official ascension ceremony will be held at a later time. In the interim, have you lost your tongues? Hail your lord. It is because of his toils that we all still live. The deed is done, Master. My apologies. I meant to say Lord Captain. És így lettünk a kapitányai a hajónak. Oh, wow. The treachery of the Master of Whispers was fruitless, but victory came at a great cost. Lord Captain Theodora von Valancius perished along with her heir, Edelthrad, and thousands of crew members. Yet hope remained. For the second in line to the Rogue Trader dynasty survived. To hang the ancestral banners once again and exact vengeance on the enemies of House von Valancius and humanity.
És logó. Logó time. Körülbelül. Conspiracy. Na, akkor ez egy micsoda? Na, akkor az egy katedrál, köszi, hogy az előbb nem válaszoltatok. Nem akartuk elszólni. Ott vagyunk fönn. Well then, your lordship. Yes? You had us worried for a few hours there, but after witnessing your fearlessly rush into the fray on deck, the only thing that surprises me is how long you stayed on your feet. Your strength only left you once the fighting was all over. Such fortitude is most admirable in a Lord Captain. What is on the agenda for this meeting again? I do not wish to be the rogue trader. Summon the officers. Igen? Az igen. Megérkezett mindenki. Attention! You have been granted an hour. Lord Captain Lord Stark von Valencius will personally conduct today's briefing. Our most gracious Lord Captain is ready to hear your report. Perhaps you would introduce those present abroad. Mi a legnagyobb probléma, amivel foglalkozni kell? The report will be far from cheering. We must find a replacement for the dev navigator. You should visit the station and find someone who will wait in post. Okay. Again, Angel's Prime fell in battle. Without his assistance, we cannot soothe the ship Mahan spirits. Finding a new tech priest and Magus at that will be far from easy, but there is some prospect of success. Again. Ha ez mind, akkor mindenki távozhat. Ezért jöttek, mehettek. Jó, értem. Land on Rykard Minoris. Visit Rykard Filia. Jó. That is all. Bocsánat, megfulladok közben. Igen, valami történt. The Psyker is suffering some alignment or dark madness. She insisted on seeing the rogue trader. I judged that it would be unwise to leave her unsupervised. I was also hoping to approach you with a personal request, but it can wait. Speak with me when you have time, rogue trader. Ok. Jó. Igen. Game autosaved, és akkor itt kapjuk meg az irányítást. És akkor tudunk menni mindenfelé. Oké. Na jó, srácok, itt mentek egyet. Na most kérdés, hogy ez volt-e a prológ, vagy mi epilóg? Az epilóg van előbb, és a prológ van a végén. Igen, tehát hogy megcsináltuk-e a legelejét a játéknak talán? Ez itt egy nagyon nagy kérdés.
Mert ha igen, akkor majd ezt ki kell klippelni és el kell küldeni a kihívásra. Érdekes a játék, amúgy a játék mechanikai része, mert mint az a része Formation Cooperative Mode, tehát hogy az a része, hogy a taktikai játék rész, az nekem tökre tetszik, az tökre jól megy. A többi rész nyilván nagyon olvasós, és nyilván ez eléggé lelassítja, meg igen, a prológus az epilóg a vége, fordítva, oké, kösz, jó, kicsit elfáradtam. Szóval, hogy ez eléggé lelassítja, meg nekem olyan kevésbé immerz lesz tőle, és talán ez az, amiben ugye nagyon-nagyon nagyot húzott nyilván jóval nagyobb költségvetés, meg teljesen más a Baldur's Gate 3, de a tök fontos része szerintem az, hogy ott van ez a mesélő, meg nagyon-nagyon sok minden ugye voice-overelve van. De igen, ez egy CRPG, abszolút itt olvasni kell. Hát azért erősnek kell lenni angolba, ez tényállás. Valószínűleg a gépi fordítás már tud valamennyit segíteni, hogyha esetleg belekezdetek a játékba, akkor van gépi fordítás, úgyhogy azt tudjátok használni. Hivatalos fordítás nincs, vagy hát hivatalosan mi az már a magyar nincsen benne, a fordítás meg hát nyilván hát majd készül, vagy nem készül, ezt nem tudom pontosan. Minden esetre ez volt a belekukkantásunk a Rogue Traderbe. Szerintem nem rossz, abszolút aki ezt ilyen stílust, ugye ezt a beszélgetős feleletválasztós részt így szereti, azt szerintem így megtalálja benne így az egészet, meg hát így nyilván mi itt a történet fonalának a legelejét néztük meg, és nyilván amiatt, hogy ilyen rohadt lassan haladtam benne, mert olvasok, chat, meg mindenféle erőlet, emiatt nyilván lassabban is haladunk. Nyilván ezt elnyomkodva meg nem érted, hogy miről van szó, úgyhogy ezt nagyon macerás lehet gépi fordítani, már mint a szakzsargon a Warhammeren annyira nem könnyű. Hát nem tudom, ha jól tudom, J. Hunter ránézett már a játékra, és neki gépi fordítással volt, nem tudom, hogy ez mennyire volt kaotikus, mellé fordított és hasonlók. Minden esetre lehet, hogy segít azért benne. Óvatosan a gépivel, mert szerintem a párbeszédekben nagyon fontos a pontos értelmezés. Igen. Nagyon gyenge a fordítás, Voodoo írja. Aha, hát akkor még várni kell, srácok, még akkor mindenféleképpen várni kell. Nagyon kukkal lehet úgy, aha. Hát akkor várni kell, vagy angolul, ugye hajrá, vagy hát vannak még egyéb nyelvek, egész pontosan amúgy, ha a beállításokra bemegyünk, akkor Deutsche, Französike, Spanyol, meg orosz, meg gondolom japán és kínai, ami elérhető. Így. Minden esetre ez volt a belekukkantásunk a Rogue Trade-be, remélem, hogy élveztétek, még ha így erős kontraszt is volt ez a délutáni őrület után, meglehetősen nyugodtabb egy játék ez, vagy hogy mondjam, mint a Bloody Trapland, úgyhogy hát volt kontraszt. Srácok, lányok, én nagyon szépen köszönöm az egész napos figyelmet, nagyon köszi itt mindenkinek a követéseket, Amexnek, Pistinek, Macking Cheese-nek még itt a végén. Köszi szépen az elképesztően nagyon durva hype vonat őrületet, amit nyomtatok. Hát arigato gozaimasu, ugye, vagy nem is tudom, hogy mit lehetne még erre mondani. Csodálatosak vagytok 1-től 1-ig. Holnap jövök, és holnap szintén kipróbálás nap lesz, mert hogy holnaptól elérhetővé válik beta Access-szel a Skull and Bones nevezetű játék, ugye a Ubisoft készülő kalózos játéka, elvileg ezt fogjuk este megnézni, úgyhogy így, és ha minden igaz, droppok is lesznek, és lehet, hogy tudtok hozzáférést kapni ti is a játékhoz, de ezt még meg kell néznem pontosan, hogy mi és hogy működik. Én nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy velem voltatok, köszönöm szépen a kiadónak, hogy lehetőséget kaptunk ezt a játékot kipróbálni, még itt a végén csekkoljátok le a kitűzött linken keresztül egy-egy klikkel, a linket, azt megköszönöm, és jó pihenés mindenkinek, holnap este pedig várlak titeket.
Sziasztok!